Sok szeretettel köszöntök mindenkit a ma esti webes szemináriumon, ahol a vendégünk Strickler az Egyesült Államokból, aki egyszerre gazdálkodik is, valamint szaktanácsadó is az egyik legnagyobb amerikai takarónövényes cégnél, a Green Cover Seednél. Többször voltunk mi is nála Amerikában, szerencsére volt az a lehetőség, hogy ő is eljöjjön Magyarországra, és aki volt a 2018-as Talajegészség Konferencián, az láthatta őt is élőben. Nagyon-nagyon otthon van takarónövények, szakaszolt legeltetés no-till terén. Jelenleg egy kb. 1000 hektáros farmon dolgozik Kansasben, ahol különböző kísérleteket állítanak be a takarónövényes technológia, illetve a talajmegújítással kapcsolatban. A ma esti előadásánál az a szerencséjét minket, hogy ezt most fogja először előadni, tehát nem egy sok előadást fog sokadjára megismételni, hanem ez egy olyan anyag lesz, amit mi látunk először, és majd utána az angol nyelvterületen élők is csak márciusban fogják ezt hallani, úgyhogy szerintem egy nagyon izgalmas estének nézünk elébe. Ahogy csináltuk eddig is, én 2-3 mondatonként őt fordítani fogom, és megpróbálom lehetőleg pontosabban átadni azt az információt, amit elmondott. Ha bármilyen kérdésetek van, akkor itt a Q&A, Question and Answer fülön fel tudjátok azt tenni írásban, írhatjátok akár magyarul, akár angolul is, és én azokat továbbítom neki. Az előadás végén is lesz arra lehetőségünk, hogy kérdezzünk tőle, itt fogunk maradni még egy 20 percig, úgyhogy nyugodtan, hogyha bármilyen kérdés van, akár az elmondottakkal, akár a TMMG-vel, takarónövényekkel, szántás elhagyással, no-till-lel, legeltetéssel kapcsolatban, akkor ne habozzatok, tegyétek azt fel, és meg fogjuk kérdezni tőle. Gyakorló gazdálkodó ő is, úgyhogy sok mindenben fog tudni nekünk segíteni. Át is adom neki a szót, megkérem, hogy röviden mutassa be magát, és kezdődjön az előadás. Köszönöm szépen. Dale, I think it's your time. Please, if you could shortly introduce yourself, how you got started with the regenerative agriculture, cover crops, and what's going to be the topic of tonight. If you could tell us a few sentences, and I can translate it to our audience, that would be great. So, the stage is yours. Okay, well, I'm very, very pleased to be talking with your group again. I thoroughly enjoyed my time over there 2 years ago. To those who I'm speaking to for the second time, hello again. For those who I'm speaking to for the first time, hello. So. Sok szeretettel köszön mindenkit, és nagyon örül neki, hogy itt lehet. Nagyon élvezte azt az időt, amit együtt töltetett velünk 2 évvel ezelőtt, amikor itt volt. Hogyha már valaki esetleg ismeri őt, akkor annak azt mondja, hogy üdv újra, ha pedig valaki most találkozik vele először, akkor azokat is üdvözli. I titled this presentation, Quit Wasting Your Potential. As I look around the country, everywhere I go, I see resources being wasted, and it bothers me. It really bothers me to think what we could do if we simply used all the resources that we are given. Ja, azt az előadásnak azt a címet adta, hogy ne pazarold el a lehetőségedet, ez angolul quit wasting your potential, tehát hogy ne hagyd abba a potenciálod elvesztegetését, de próbáltuk lefordítani magyarra. A dián látható cím volt a legegyértelműbb, ami visszaadja az egészet. Ezt a címet adta, mert azt mondja, hogy tényleg járja az országot, és nagyon zavarja, hogy mennyi erőforrást nem használunk, vagy pazarlunk el, hogy sokkal előrébb tartanánk, hogyha egyszerűen csak azokat az erőforrásokat nem pazarolnánk tovább, vagy sokkal bölcsebben használnánk, ami a rendelkezésünkre áll. Tehát azt mondja, hogy ez már őt zavarja, hogy ennyit pazarlunk a rendelkezésünkre álló lehetőségekből, a rendelkezésünkre álló potenciálból. And most people don't even see this waste. And I didn't see this waste for the longest time. And I'll let you go ahead. Ő azt mondja, hogy a legtöbb ember nem látja ezt a fajta pazarlást, és azt mondja, hogy ő sem látta sokáig, tehát sok időn keresztül ő sem vette észre, hogy mennyi mindent elpazarolunk. If you look at what makes plants grow, it's the items on this list: the water, the mineral nutrients, carbon dioxide, sunlight, and oxygen. And most of these inputs we receive for free. We don't have to pay for them.
Ugye, hogyha megnézzük, hogy megnézitek, hogy mi kell ahhoz, hogy növényt tudjunk termeszteni, amik ugye itt fel vannak sorolva, tehát hogy víz, tápanyag, szén-dioxid, napfény és oxigén, hogyha ezt megnézitek, akkor ezek az erőforrások, vagy ezek az erőforrások, ezek folyamatosan rendelkezésre állnak, és ráadásul ingyen állnak rendelkezésünkre, tehát ezekért fizetnünk sem kell. We tend to focus on our efficiency using the things we pay for. We tend to ignore the things that we receive for free. But if we could improve our efficiency of those factors, we can dramatically increase our production and reduce our input costs. Tehát ugye a probléma abból ered, hogy azokat az anyagokat próbáljuk, vagy azokat az erőforrásokat próbáljuk meg optimalizálni, amikért fizetünk. Tehát azokat az inputokat próbáljuk meg minél hatékonyabban használni, amikért fizetünk, és nem vagyunk elég hatékonyak azokkal a dolgokkal, amikért nem fizetünk, amiket ingyen megkapunk, és óriási növekedést tudnánk elérni hozamban, és óriási csökkenést az inputokban, hogyha jobban optimalizálnánk, hatékonyabban hasznosítanánk azokat az rendelkezésre álló erőforrásokat, amikért még fizetnünk sem kell. So I ask you, which of those growth factors is your most limiting factor? You as a farmer, which is your most limiting factor? Ugye fölteszi a kérdést, hogy ezek közül melyik az, mint gazdálkodónak, neked melyik az, amelyik leginkább limitáló, vagy leginkább korlátozó tényező? And if we remove that factor as your limiting factor, provide all you need, how high can your yields get? We have a saying in America, if you remove all your limitations, you shoot for the moon. Ugye, hogyha ezeket a korlátozó tényezőket, amiket mi korlátozó tényezőnek fogunk föl, eltávolítjuk az útból, akkor milyen magasra tudnak szökni a hozamaink. Ugye van egy amerikai mondás, hogy tényleg elérnék-e a holdat, tehát mekkorá magyarul hatalmasra nőnének a hozamaink, vagy nőnének a mi hozamaink, hogyha ezeket a korlátozó tényezőket eltávolítanánk az útból. Most farmers would say that lack of rainfall is their most limiting factor. A legtöbb gazda azt mondaná, hogy a csapadéknak a hiánya az a leginkább limitáló tényező az ő területén. Is this true for you? Igaz ez rátok, valamelyik őtökre igaz ez? If you think lack of rainfall is your most limiting factor, I have a story to tell you. Ha azt gondolod, hogy a te területeden leginkább limitáló tényező az esőnek a hiánya, akkor el kell mondanom neked egy történetet. This is a story of the Al-Baida project in Saudi Arabia. Ez az Al-Baida névre keresztett projektnek a története Szaúd-Arábiában. This story is a video on YouTube, and I have spoken extensively with the director of the project. Ez ugye YouTube videóként is fellelhető az interneten, Délnek pedig volt szerencséje elég hosszan beszélgetni a projektnek a vezetőjével erről a dologról. So 60 millimeters annual rainfall, 50 degrees summer temperatures. Is that a tougher environment than where you farm? Úgy kezdődik, ugye, hogy 60 mm csapadék, és egész évben, tehát éves szinten 60 mm csapadék, és akár 50 Celsius fokos nyári hőmérséklet. Ez keményebb környezetnek számít, mint ahol mi gazdálkodunk? It's tougher than where I farm. Ez azt mondja, hogy biztos, hogy durva a környezet ahhoz képest, mint ahol ő gazdálkodik Kansasben. If you were to ask 100 farmers, what would you do in this situation? 99 would say, move. Ha megkérdeznénk 100 gazdát arról, hogy egy ilyen helyen, ahol ilyen zord viszonyok vannak, mit csinálnának, akkor biztos benne, hogy 99 gazda azt mondaná, hogy elköltözne innen. Surprisingly, the major problem,
the people in this region face is flooding. És tök meglepő módon a legnagyobb probléma, amivel az itteni gazdálkodók találkoznak, az áradások problémája. Because even though they receive very little rain, when it does rain, the water runs off the rocks so quickly that it drowns the animals, because the only place their animals have anything to graze is in these little streams. Hogyha az a probléma az áradásokkal, hogy amikor lejön a csapadék, akkor az rögtön lefolyik itt a köves részekről, amit látunk itt a dia két oldalán is, és ebbe a keletkező árvízbe belefulladnak az állatok, mert ahol ők tudnak legelni, azok csak itt azok a kis medrek, kis folyómedrek, a kis folyammedrek, amiket mutatott az egerével. Tehát a legnagyobb probléma az, hogy ezek az árvizek elviszik az állatokat, mert egyszerűen nincs hova beszivárognia a víznek. So even in this area of very limited rainfall, most of their rainfall is wasted. It runs off the soil instead of going in the soil and causes a problem as flooding. Tehát még egy ilyen helyen is, ahol nagyon-nagyon limitált a csapadék mennyisége, még itt is az a probléma, hogy nem tudják helyben megtartani a csapadékot, az esővizet, hanem az lefolyik a területről, és nem megy bele, nem a talajba megy, hanem elmegy a talajról, és itt jön elő akkor az, hogy árvizeket okoz, tehát az árvíz okoz utána problémát, még egy ilyen kevés csapadékkal ellátott területen is. So here is what they did. Itt van az, hogy mit csináltak ezzel a problémával. They went to their streams and built these little rock dams to slow the water flow when it rained. Tehát fogták ezeket a részeket, ahol lefolyik a víz, ezeket a kis medreket, és oda ilyen kisebb falakat építettek. Itt látunk egyet, amin az úriember ugrál, aztán van ott egy a kép közepén. Tehát ide ilyen falakat építettek, hogy kis gátakat, hogy lelassítsák a lefolyó vizet. And then they constructed these terraces to divert the water out of the streams and onto the areas adjacent to the streams. És aztán utána ilyen teraszokat építettek, amikre ráterelik a folyamban vagy a kis medrekben lévő vizet. Tehát ezek a teraszok a medernek a két oldalán vannak, és a mederben lefolyó vizet ezekre a teraszokra terelik. The intention was to slow the water flow down so it could soak into the ground and prevent the loss of soil from above. A cél az volt, hogy lelassítsák a vizet, és így az be tudjon szivárogni, és így meg tudják akadályozni a talajnak az elvesztését a fenti részekről, tehát a víz nem viszi le a talajt, hanem inkább hanem beszivárog a talajba, mert elég ideje van elszivárogni. This is 1 year after construction. Note there's beginning to have some grass, some soil accumulation and grass growth. Ez 1 évvel van, tehát 2011-ben kezdték ezeket a teraszokat építeni, 12-ben már látszik, hogy ott, ahol az egerét végighúzta dél, ott már vannak, már talajfelhalmozódást láthatunk, tehát valami talajfelhalmozódás ott beindult, és már elkezdett rajta nőni a fűféle. This is a few years later. Ez ugye néhány évvel, egész pontosan 7 évvel az építés után így néz ki a terület. And look at this. És nézzétek meg ezt. 60 millimeters of rainfall, and you get this. Ez mindössze 60 mm éves csapadékból ezt kaphatjuk. All of this was accomplished by forcing the raindrop to enter the soil where it landed instead of running off. Mindezt úgy érték el, hogy arra kényszerítették az esőcseppet, hogy ott szivárogjon be a talajba, ahol leérkezett, és nem engedték, hogy onnan elvándoroljon. How much rainfall you receive
is not as important as how much you use. Az, hogy mennyi esőt kapunk, az nem olyan fontos, mint az, hogy abból, amit kapunk, mennyit tudunk hasznosítani. You have to get what you receive in the soil. Amit kapunk, az be kell juttatnunk a talajba. And there are numerous ways that people all around the world have invented to accomplish that task. És számos olyan megoldás van, amit a világ különböző részén az emberek feltaláltak arra, hogy ezt a célt elérjék. Here are zai pits in Africa. Ezek az úgynevezett zájgödrök Afrikában, a Kalahari sivatagban. These are all dug by hand with the intention of capturing water, keeping it from running off. Ezeket mind kézzel ássák azzal a céllal, hogy ott tartsák a vizet és megakadályozzák azt, hogy elfolyjon onnan. And this is a few months later. És néhány hónappal később ezt kapjuk. In Oman, on very steep slopes where water runs off, they've constructed these terraces for thousands of years to capture the rainwater. Ománban évezredeken keresztül ilyen teraszokat építettek nagyon-nagyon meredek lejtőkön, hogy megfogják a vizet és ne engedjék azt lefolyni. Which enables them to grow crops of onions and garlic now. Ami lehetővé teszi nekik, hogy most már akár hagymát vagy fokhagymát is tudnak termeszteni. In Peru, South America, 70% slopes. This is where they originally grew tomatoes, potatoes, maize. Almost all North American crops were discovered here. This is where they were first developed. Ez ugye Perúban, Dél-Amerikában ilyen akár 70%-os lejtőkön termesztették azokat a növényeket először, amiket mi már észak-amerikai eredetűként azonosítunk, a semmike kukoricától kezdve, paradicsom, burgonya, ezek mind itt termesztették először ezeket. And even a crop that requires standing water can be grown on these steep hill slopes if you make the water remain where the rain deposited it. És még azok a növények, amelyek árasztást, mint például a képen látható rizs, amelyek árasztást, tehát álló vizet igényelnek, még azokat is lehet ilyen meredek lejtőkön termeszteni, hogyha el tudod azt érni, hogy az esőcsepp ott maradjon, ahol eredetileg leesett. In the deserts in the United States, in Arizona, the American Indians, the Zuni tribe, constructed this method of farming. Az amerikai sivatagban, Arizonában a Zuni nevű törzs kifejlesztette ezt a fajta gazdálkodási metódust. They had walls around their gardens to divert the wind over their crops to prevent them from drying out. Falakat emeltek a növényeik köré, vagy a gazdaságuk köré, hogy eltereljék a szelet, így megakadályozzák azt, hogy a szél kiszárítsa a kertjüket. And within those gardens there were these basins, and they would put organic material here that would hold water, plant their crops, and then mulch those crops with a layer of pebbles that prevented the sun from heating up the soil. És itt pedig a falakon belül pedig ilyen kis medreket ástak, amiknek az aljára tették a szárősanyagot, hogy megtartsák a vizet. Abba telepítették a növényeket, tehát kukoricát, babot, tököt ültettek, ugye ez a 3 nővér néven ismert struktúra. Ez is egy indián törzs, ez az Zuni. Tehát abba tehát a szárősanyagba beleültették a növényeket, és utána pedig egy ilyen kavicsos talajtakarót tettek az egészre, hogy megakadályozzák, hogy a nap felforrósítsa annak a felszínét. And this is close to where I live.
Ez a rész, ez a tájkép, ott készült, vagy közel készült ahhoz, ahol Dél maga is él. This area has about 300 millimeters of annual precipitation. Ez a terület körülbelül 300 mm éves csapadékot kap. But you can see, even in this dry area, there are places where water accumulates when it rains. De látható, hogy egy ilyen száraz területen is kivehetők azok a foltok, amiket mutatott az előbb az egerével, azok a részek, ahol a víz jobban összegyűlik. Tehát ezeken a száraz területeken is láthatóak ezek a részek, ahol több víz gyűlik össze. So this is the path that water takes when it rains. Hát ez az a kék nyilakkal jelölt nyomvonal, az, amit a víz követ, amikor esik az eső. In the 1940s, an Australian named P.A. Yeomans observed how water moved on these landscapes. 1940-ben egy Yeoman nevű ausztrál úriember figyelte meg azt először, hogy hogyan mozog a víz ezeken a területeken. And he developed a system of landforming he called keylining. És ő fejlesztette ki ezt a keyline, vagy talán magyarban legjobban fordíthatóan ezt a fajta ilyen szintvonalas művelési rendszert. And it consisted of starting at these points where the red X is located. És ezek ott kezdődött, tehát az egészet ott kezdte azokon a pontokon, ahol a piros X-eket látjátok. And he constructed these small impoundments to hold water as high on the landscape as possible. És megcsinálta ezeket a létesítményeket, amiket láttok, aminek az a célja, hogy minél magasabban, olyan magasan tartsák a vizet, amennyire csak lehetséges. Then they constructed a terrace or a berm that would move the water out of these ponds when it rained to this pond on top of the ridge. Aztán utána ugye megcsinálták azokat a vonalakat, amiknek a mentén ezekből a kis tavakból, amik itt láthatóak, a víz átmozdult azokba a fentebb lévő részekbe, amikor esett az eső. So it would be possible anytime that the farmer desired to siphon water from this pond, these ponds, to anywhere downslope. És így lehetőség lenne, hogy gyakorlatilag vizet szívjunk ezekből a kis tavacskákból bármikor, amikor szükségünk van, és azt a lejtőn azt lejuttassuk a lejtőn. Even if the farmer chooses not to take any action, this keeps the water on the landscape instead of allowing it to run off and forces it to soak into the soil. Ha nem is akarunk semmit csinálni, akkor is arra készteti a vizet ez a megoldás, hogy ott maradjon a területen a víz, ahol maradnia kell, és bemosódjon, ahelyett, hogy lefolyna. Eventually, however, water does move downhill into streams. A végső soron egyébként a víz mindig ugye a lejtőn lefelé mozog, hogy bejusson ezekbe a folyamokba itt a terület alján. And so what do we do about these streams? How can we make more efficient use of the water in these streams? Mit csinálhatunk ezekkel a folyóvizekkel, hogyan tudjuk ezeket még hatékonyabban hasznosítani? So people have constructed these small dams to hold water longer in the area, force it to go into the ground. Az emberek ugye elkezdték ezeket a gátakat építeni, hogy a területen tartsák a vizet, és hogy így elérik azt, hogy tovább maradjon ott az adott területen a víz, és így végül beszívódjon, vagy beszivárogjon a talajba, ahelyett, hogy elmennek. Essentially, people are doing the work what beavers used to do.
Tehát gyakorlatilag ugyanazt a munkát csinálják az emberek, amiket a hódok csinálnak, tehát ugyanúgy működnek ezek a gátrendszerek, mint a hódgátak. And all of these are interesting. The problem with all of these measures from all over the world is that they're very expensive. Ugye ezek mind nagyon érdekes példák a világ minden tájáról, de a probléma az, hogy ezek közül mindegyik meglehetősen drága megoldás. I show them to you to show what can be accomplished simply by making each raindrop go into the soil where it lands and holding it. De csak azért mutattam meg nektek, hogy megmutassam, hogy mit lehet elérni azzal, hogy a minden esőcseppet ott tartunk a területen, ahol az leérkezik, és nem engedjük, hogy elmenjen, hanem arra késztetjük, hogy beszivárogjon. But you don't have to go to these extreme measures to do that if you do two things. De nem kell ennyire extrém módon csinálnunk a dolgot, mindössze csak két dologra kell odafigyelnünk. So I will tell you what those two things are. Most pedig elmondom, hogy mi az a két dolog, amit meg kell tennünk ehhez. This is a picture I took in my home state of Kansas. Ezt a képet a saját otthonomban, tehát a Kansas államban csináltam. This completely illustrates how we have broken our water cycle and made it non-functional. Ez tökéletesen bemutatja azt, hogy hogyan rontottuk el teljesen a víznek a körforgását, és tettük teljesen működésképtelenné. 10 days earlier, they had a 30 millimeter rainfall. A kép készítése előtt 10 nappal leesett 30 mm-nyi eső. As you can see, this land is relatively flat. Ahogy látjátok, ez a terület egy viszonylag sík terület. But even though it's flat, the rainfall did not go into the soil. It ran off and made this very large puddle. De annak ellenére, hogy sík mégis elfolytva, mégis összegyűlt ezen az egy helyen, és egy ilyen kis tavaska szerint, hogy egy ilyen kis foltot csinált itt, tehát mégsem szivárgott be mindenhol, hanem összegyűlt egy helyen. And the water is not moving into the soil. És közben meg a víz meg nem megy bele a talajba. It didn't move into the soil here, and it is not moving into the soil here. Tehát a kép jobb oldalán sem ment bele a talajba, összegyűlt a bal oldalon, és a bal oldalán sem megy bele a talajba. Here, they have planted wheat, and the wheat is not sprouting because there is no moisture in the soil. Itt a jobb oldali részen búzát vetettek, de a búzan egyszerűen nem csírázik, mert nincs elegendő nedvesség a talajban. In the background, there is a dust storm. It was so heavy in places I could not see to drive. Itt a háttérben látható, hogy egy ilyen homokvihar, vagy egy ilyen porvihar van éppen, ami olyan erős volt sok helyen, hogy Dél nem látott eleget ahhoz, hogy vezetni tudjon. It is too wet to plant here and too dry to sprout seed here. A bal oldal az túl nedves, a bal oldalon a képen túl nedves ahhoz a terület, hogy vetni lehessen bele, a jobb oldalon meg túl száraz ahhoz, hogy kicsírázzon benne bármilyen növény is. This is all because of tillage. Ennek mindnek a talajművelés az oka. The tillage has destroyed the soil structure, broken it into small particles, and now when it rains, there is no room for the water to move into the soil. Mert a talajművelés teljesen tönkretette a talajnak a szerkezetét, sok kis apró elemre törte össze, apró részekre törte össze a talajt, és most, amikor leesik az eső, akkor egyszerűen nincs terület, ahova be tudjon menni, vagy nincs hely, ahova be tudjon szivárogni a talajba. This is the results of a research trial where in the same location they compared the rainfall infiltration rates between plowed soil and no-till soil. Ez egy olyan
Ez egy olyan terület, ahol, vagy nem pontosan egy kutatási eredményt vetített ide földdél, ahol azt nézték meg, hogy hogyan szivárog be a csapadék a művelt, pontosabban a szántott, itt úgy mondta, hogy a szántott, tehát amikor műveltet ír, akkor itt a szántottra gondol, tehát egy szántott területben mennyi eső szivárog be egy óra alatt, és egy no-till, tehát egy direkt vetett területben mennyi eső szivárog be egy óra alatt. Excuse me. There a question popped up from Ferenc that yes. on the previous slide, this is a plowed field or a tillage field. But would you say that you could move to no-till right on that field that you have just showed us? Would it be possible to go to 100% no-till on that field? Yes, yes, and the field right across the road. I don't have pictures in this presentation. But the field right across the road was no-till and had a very thick wheat stubble on it. And you could pull the wheat stubble apart and squeeze water out of the soil. Feri kérdése volt, hogy itt ezen a területen, amit Dél előbb mutatott, lehetne no-tillezni rögtön. Dél azt mondja, hogy igen, lehetne, és hogy nincs sajnos fotója róla, de az út túloldalán lévő, tehát ehhez az előbb mutatott problémás területhez képest az út túloldalán lévő területen volt egy no-till terület, vagy egy no-till tábla, amit elég vastag búzaszalma borított a tarlót, és azt mondja, hogy ha széthúzta az ember a búzaszalmát, és kivett egy marék földet, akkor abból ugyanakkor abban az időben, amikor ez a terület túl száraz volt ahhoz, hogy a búza kikeljen benne, a no-till területen facsarni lehetett a vizet a talajból. Okay, thank you. Okay. We have this device used by our soil conservation service that simulates a rainfall, and they collect soil from different fields to demonstrate how much water goes in and how much runs off depending on different tillage and cropping systems. Ugye van ez a Rainfall Simulator, az esőszimulátor, amit a különböző ilyen a talajmegőrző szolgálat, szakszolgálat szokott bemutatni, és ez igazából arra jó, hogy különböző típusú talajokat gyűjtenek, szántott, nem szántott, régóta no-tillezett, soha no-tillt nem látott terület, tehát különböző műveléságokból és különböző vetésforgókból gyűjtenek, van rajta takarónövényes, van rajta olyan, amiben az előző növénynek a szalmája van rajta, és akkor bemutatják, hogy ezek a területek a különböző esőre hogyan reagálnak. The runoff water is collected in this funnel and ends up in these jars. Ugye az, ami a lefolyás, tehát az a víz, ami nem tud beszivárogni és lefolyik a területről, azt ezeken a fém töltséreken keresztül összegyűjtik ezekbe a nagy üvegedényekbe, amiket itt láttuk elől. This is after 50 millimeters simulated rainfall. The tilled treatment, look at all not only the water loss, but also the soil loss. Ezek 50 mm-nyi szimuláció után néznek ki így a területek, és itt szépen látszik, hogy ugye a középső rész, ami művelt és feletlen talaj, azt nézzétek meg, hogy nem csak, hogy mennyi víz gyűlik bele, tehát mennyire tele van az edény, hanem milyen barna színű, tehát hogy mennyi a víz maga, mennyi talajt vitt el a felszínről. And on the cover cropped no-till soil, very little runoff, no soil loss. És ugye itt a jobb oldalon a takarónövényes no-till területről meg szépen látszik, hogy gyakorlatilag nagyon-nagyon kevés víz megy le, sok víz beszivárog, és néha megnézzük, milyen tiszta az erényben összegyűjt kis víz, akkor látjuk, hogy szinte semmi talajt nem visz magával ez az eső. But the most impressive thing about this demonstration is at the end, for the grand finale, they take this pan, the tilled soil, they take this pan, turn them over, and show the audience. De a nagy befejező aktusa ennek az egész bemutatónak, a szimulációnak, hogy fogják ott a középső tálcából a talajt, a fedetlen művelt talajt, és fogják a nem művelt no-till-es takarónövényes talajt, és mind a kettőt kiborítják a földre, így egy az egyben a tálcából, és megmutatják a közönségnek. And this is what they see.
És ugye ezt az eredményt kapjuk. Water has penetrated the entire depth on the no-till cover crop pan, but in the tilled soil, these are about 50 millimeters deep, and a 50 millimeter rain does not penetrate 50 millimeters. Ugye látszik, hogy a bal oldalon lévő no-till takarónövényes talaj teljesen átáztatta a víz, tehát az teljesen beszivárgott tiszta víz az egész, de látszik, hogy a szántott talajnál ugye kb. Az 5 centi, tehát az 50 mm mélységbe egyszerűen nem ért le az 50 mm-nyi eső, hanem teljesen száraz itt ennek az 5 centis tálcának az alján lévő talaj. How many days will it be before this soil, the crops growing on this soil, would be suffering from lack of moisture? Ugye mennyi időnek kell eltelnie ahhoz, amikor a növények, amik ezen a művelt talajon, amivel nem hatol be rendesen, nem szivarog be rendesen az eső, elkezdenek majd a nedvesség hiányától szenvedni. So the first step in being more efficient, realizing your potential for water, is to stop tillage. Ugye, hogy az első lépésünk meg kell tennünk, hogy megvalósítsuk azt a potenciált, ami a gazdaságunkban rejlik, és hogy hatékonyabbak legyünk, az, hogy hagyjuk abba a talajművelést. The second step is to leave residue on the surface or to create more residue to leave on the surface. A második lépés az, hogy a főnövényeink szármaradványát hagyjuk a területen, vagy még esetleg állítsunk elő még több maradványt, hogy még több legyen a területen. As you can see from this research trial, the more crop residue you have on the surface, the faster water moves into the soil from rainfall. Ugye, ami látszik ebből a kutatásból, hogy minél több maradvány van a területen, annál gyorsabban tud beszivárogni a talajba az eső. Tehát látszik, hogy mennyi csapadékot tud elnyelni a talaj, hogyha 1 tonna, 2 tonna, majdnem 3 tonna, 4, illetve 6 tonnányi szármaradvány marad ott a területen, akkor milyen sebességgel szivárog be a csapadék a talajba. You can see that it takes approximately this amount, somewhere around 4,000 kilos per hectare of residue to make sure that water enters the soil. Ezt látjátok, hogy körülbelül ezt az utolsó előtti sort kell nézni, hogy körülbelül olyan 4 tonnányi szármaradvány mennyiségre van szükség ahhoz, hogy biztosítsuk, hogy a víz ott marad és beszivárog a talajba. Tehát a víz ott marad, ahol leesik az eső, és beszivárog a talajba. Of course, that will vary depending on the slope of the soil, how much sand, how much clay is in the soil. De természetesen ez függ attól, hogy milyen lejtő viszonyok között vagyunk, milyen az anyagtartalma, milyen a homoktartalma a talajnak, tehát fizikai féleségtől, domborzattól, ez mind függ természetesen. And if you don't have enough residue left over from the previous crop, you can grow more residue with cover crops. És hogyha nincs elég mulcsunk, vagy elég maradványunk az előző növényből, még mindig a takarónövényeket még mindig használhatjuk arra, hogy nagyobb szármaradvány mennyiségünk legyen a területen. If you do those two things, stop tilling and create mulch, you will be far more efficient in using the rainfall you receive. Ha megcsináljuk ezt a két dolgot, tehát abba adjuk a talajművelést, és mulcsot hagyunk a területen, akkor sokkal hatékonyabbak leszünk már abban, hogy az esővizet ott tartsuk a területen. Another factor that we tend to pay very much for, is nitrogen fertilizer. Even though above every hectare, there are 78,000 tons of nitrogen in the atmosphere. Ez ugye a legtöbb dolog, amiért fizetünk a termelésben, a másik dolog, amiért sokat fizetünk, az a nitrogén tápanyagnak a biztosítása, miközben ugye azt mondja, hogy 78,000 tons, right?
78,000 tons. Miközben ugye Dale azt mondja, hogy ugye magában a levegőben a nitrogén tartalom az ugye 78%, tehát 70, gyakorlatilag minden egyes hektárunk felett 78,000 tonnányi nitrogén található gyakorlatilag a levegőben. The nitrogen in the atmosphere is not directly available to plants, but it can be made available through bacteria on the roots of legumes. Ugye ezt a nitrogént nem tudja az összes növény hasznosítani, de elérhetővé tehető a növények számára a pillangósok gyökerein található baktériumok segítségével, amik meg tudják ezt a légköri nitrogént kötni. So legume cover crops can provide free nitrogen. And most farmers know this, but there's another way to provide free nitrogen from the atmosphere. Most farmers are not aware of. Tehát ugye a baktériumok általi nitrogénkötést, a pillangósokon, ugye a rizóbiomok általi nitrogénkötést azt ismerjük, ami ugye ingyen nitrogént biztosít nekünk a területen a pillangós növényeinknek, de van egy másik módszer is, amiről sok gazda nem tud Dale szerint. And that is free-living nitrogen-fixing bacteria. These do not live directly inside the plant roots like on legumes. These live in the soil next to, but not within the plants. Ugye a másik, amik vannak, tehát ugye egyrészt a rizóbiomok mellett ott vannak a szabadon élő nitrogénkötő baktériumok is, amelyek nem a növényhez kötődve, a növényes szimbiózisban, a növényi szervezeten belül élnek, annak a közelében, de nem a növényen belül élnek, és ezek is képesek nitrogénkötésre. Scientists have known about these microbes for over 150 years. Ugye a tudósok ezekről a szabadon élő nitrogénkötő baktériumokról már több mint 150 éve tudnak. They make nitrogen in the soil, but in most conditions only very small amounts. Ugye nitrogént kötnek a talajban, vagy nitrogént tesznek elérhetővé a talajt, kötnek a talajban, de a normál körülmények között, vagy átlagos körülmények között csak nagyon kis mennyiségben. And that is because the conditions they require to make nitrogen and to live exist in only limited areas within the soil. Sorry, could you repeat that? I just could not hear the end of the sentence. Sorry. The conditions they require to grow and fix nitrogen exist in only small areas in the soil. Tehát ugye a probléma az velük, vagy a nehézség az, hogy az a körülmény, ami közöttük élni szeretnek, az csak nagyon kevés helyen található meg a talajainkban. They need two things. Két dologra van szükségük ahhoz, hogy funkcionáljanak. They need a lack of oxygen. They're anaerobic. Egyrészt ugye levegő hiányra van szükségük, mert hogy anaerob baktériumok. But their food source are the sugars that come in root exudates. De a fő táplálékuk azok a cukrok, amik a gyökérváladékok útján kerülnek a talajba. And roots need oxygen. A gyökereknek pedig ugye oxigénre van szükségük. So where is there no oxygen and oxygen at the same time? Szóval hol van olyan, hogy a talajban egyszerre nincs oxigén, és közben mégis van oxigén. So if you look at a soil aggregate, it would look something like this. Hogyha egy ilyen talajagregátumot megnézünk, akkor az valahogy így nézhet ki. The aggregates formed in a tilled soil are very, very small. A művelt talajokban nagyon-nagyon kisméretű agregátumokat találunk. At the surface, there is plenty of oxygen. Ja, a felszínen nagyon sok, vagy nagy mennyiségű oxigén áll rendelkezésre. But the small aggregates don't let oxygen move into the soil very far. De ezek a kis agregátumok, amik a művelt talajban vannak, nem engedik, hogy a talajba behatoljon ez az oxigén, tehát nem engedik túl mélyre hatolni az oxigént a talajban. The place where these bacteria live is at the very junction
between aerobic soil and anaerobic soil. Ezek a szabadon élő nitrogénkötő baktériumok pont az aerob és az anaerob talajrétegek határán élnek. But if you can make your aggregates very large, 1 centimeter or greater, de hogyha el tudjuk azt érni, hogy az agregátumaik elég nagyok legyenek, tehát 1 cm-es talajagregátumaik legyenek, vagy még annál is nagyobbak, then the center of every aggregate has an anaerobic zone where these bacteria can live. Akkor minden agregátumnak, minden ilyen 1 centis agregátumnak a közepe már egy olyan aerob vagy anaerob zónával, egy ilyen anaerob zónával fog alakulni, ahol már nincsen oxigén. But the roots have plenty of oxygen in the spaces between the aggregates. De közben meg a növények gyökereinek meg elegendő oxigén áll majd rendelkezésre a növekedéshez ezek között az agregátumok közötti terekben. This helps explain why when you get above a certain level of organic matter and your aggregates begin to grow larger, your yields on your crops seem to magically go up. Ez megmagyarázza azt, hogy miért van az, amikor egy bizonyos szintű szervesanyag tartalmat elérünk a talajban, és nagyon méretűek lesznek már ezek a talajagregátumok, tehát már nagyobb átmérőjű agregátumokat kapunk, akkor miért van az, hogy varázsütésre a hozamok elkezdenek emelkedni. So we can get our nitrogen fertilizer for free if we understand and learn how to harness soil biology. Tehát gyakorlatilag ingyen nitrogénhez juthatunk, vagy ingyen szerezhetjük be a szükséges nitrogént, hogyha megtanuljuk, hogy hogyan hasznosítsuk a talajbiológiát. So the next question is, how do we get our phosphorus, our potassium, our other soil minerals for free? A következő kérdés az, hogy a foszfor, a kálium, illetve egyéb más tápanyagokhoz hogyan tudunk szintén ingyen hozzájutni. Just as there are people around the world who go to desperate measures to increase their efficiency of their rainfall, there are people that go to desperate measures to find soil fertility. Ja, és ahogy ugye vannak emberek, akik gyakorlatilag nagyon-nagyon messzire elmennek azért, hogy az esőnek, a csapadéknak a hatékonyságát tudják növelni, és azt minél jobban tudják hasznosítani. Vannak emberek, akik meg nagyon-nagyon komoly dolgokat tesznek azért, hogy a talaj termékenységét növeljék. Phosphorus is one of the most desired and expensive minerals that we use for fertilizer. Ugye a foszfor az egyik legdrágább és az egyik legkívánatosabb vagy legkeresettebb tápanyag, amit műtrágyaként használunk. My great-great-grandfather had a job gathering bones of bison and putting them on railroad cars and shipping them back to my hometown to be ground up and used for fertilizer. Ugye az egyik ősének, az ükükük apjának volt egy olyan munkája, hogy gyakorlatilag bölényeknek a csontjait kellett összegyűjtenie, és az ország különböző részein vonatkocsikra kellett azokat rakni, és vissza kellett szállítani abba a városba, ahol ők dolgoztak, és ezt gyakorlatilag ugye ledarálták, vagy összedarálták, és ebből készítettek foszforműtrágyát. And this is a pile of just the skulls of the bison that they acquired. Ez ugye a 1881-es kép, nem is ábrázol minden bölénycsontot, ez a bölényeknek csak a koponyáját ábrázolja, amiket összegyűjtöttek ebben az időben. How much easier would it be if we did not need to fertilize with phosphorus or potassium or any other fertilizer? Mennyivel lenne egyszerűbb az életünk, hogyha nem kéne foszforral, káliummal vagy bármilyen más tápanyaggal trágyáznunk a növényeinket?
most people would say this is not possible because they've seen what happens when you don't fertilize. If you don't fertilize, nothing grows. Ugye azt mondja erre Dél, hogy azért sok ember azt mondaná, hogy az nem lehetséges, hiszen sok ember azt fogja mondani, hogy látták azt, hogy mi történik akkor, hogyha mondjuk a foszfor műtrágyát elhagyja az ember, tehát hogy nem lehetség, nem nő semmi akkor, hogyha ezeket a műtrágyákat elhagyjuk. Okay. I'm going to skip ahead a couple slides, Jean-Bor, and then come back. Okay. If that's okay. Sure. Átúrik most néhány diát, és utána majd visszajön ide. But if nothing grows without fertilizer, these redwood trees in California, look at the size, look at the man compared to the size of these trees. They're 100 meters tall and have never, ever been fertilized. How is this done? Ha igaz az, hogy semmi sem nő műtrágya nélkül, akkor hogy lehet az, hogy ezek a vörösfenyők itt Kaliforniában, ha megnézitek őket, hogy mekkora méretűek az emberhez képest, ezek a vörösfenyők hogyan tudtak ilyen hatalmasan nőni, hogyha soha az életben nem voltak még trágyázva. Why do these trees grow this well without fertilizer? And why do our crops grow so poorly without fertilizer? Miért nőnek ezek a fák ilyen jól műtrágya nélkül, és közben miért nőnek a mi növényeink gyengén műtrágya nélkül? Our soil, if you take a soil test, it will tell you you have a very small amount of phosphorus in your soil. But if you take soil to a geologist and find out how much total phosphorus is in your soil, they will tell you something along these lines. Hogyha ugye veszünk egy talajmintát és bevisszük a laborba, akkor azt fogjuk látni, hogy egy kevéske foszfor van a talajainkban. De hogyha meg egy geológusnak odaadjuk, azt mondjuk, hogy nézze meg a talajainkat, akkor megkérdezi, hogy milyen tápanyagtartalma van, akkor valami ilyesmit fog majd nekünk mondani. So this seems like a very small amount of our soil, but if you do the math, 1 meter of soil on a hectare, 1 meter deep, approximately the root zone, will contain this much phosphorus. Tehát ugye kevésnek tűnik az, hogyha azt mondjuk, hogy egy ilyen pala eredetű talajon valahol ilyen 0,15% foszfor van, tehát ez nem tűnik túl soknak, de hogyha ezt megcsináljuk a matekot és kiszámoljuk, hogy 1 hektáron 1 méter mélységben, ami ugye körülbelül a gyökérzónának a mélysége, kiszámoljuk, hogy van 12 millió kilónyi talajunk, és azt beszorozzuk ezzel a 0,15%-kal, akkor kijön az, hogy körülbelül 18 tonnányi foszfor van a talajunkban hektáronként ezeken a talajokon. Ez most nyilván nem minden talajra igaz, de ezeken az ilyen alapkőzeten képződő talajokon 18 tonnányi foszforunk van hektáronként 1 méter mélységben. So if we have this much phosphorus in our soils, why do we need to fertilize? Go ahead. Sorry. Ha annyi foszfor van a talajunkban, akkor miért van szükségünk a műtrágyázásra? And obviously the answer is because there is a difference between total phosphorus in the soil and available phosphorus in the soil. Mert ugye a válasz abban rejlik, hogy vagy különbség van az összes foszfor és a növények számára elérhető foszfor mennyisége között a talajban. So why is this phosphorus not available to our crops, but available to these redwood trees? De miért van az, hogy ez a foszfor nem érhető el a mi növényeink, a mi termesztett növényeink számára, de közben mégis elérhető mondjuk ezeknek a vörösfenyőknek a számára? And the difference lies in soil biology. This is a seedling redwood tree. Itt ugye a választ megint a talajbiológia adja meg. Ez egy ilyen vörösfenyőnek a csíranövénye, amit a képen látunk. And when you look closely, only a portion
of what appears to be the root system is actually the tree. És hogyha ugye elég közelről megnézitek, akkor csak egy része, amit gyökérrendszernek hinnénk, annak igazából csak egy kis része valóban a növény gyökere, ahogy látjátok a képen is jelölve. Almost everything you see is mycorrhizal fungi. A többi, amit látunk, az gyakorlatilag minden esetben a mikorhizagombák. And on the surface of the hyphae of those mycorrhizal fungi are all these bacteria that can dissolve rock and free the minerals. És ezeknek a gombafonalaknak a felszínén élnek, itt látjuk a mikroszkopikus felvételen, ilyen kis apró pöttyökkel jelölve élnek azok a baktériumok, amelyek gyakorlatilag képesek arra, hogy feloldják a talajban lévő kőzetet, és abból felszabadítsák a tápanyagot. And these fungi, as you can see here in this microscope picture, can burrow into rock and extract the minerals. És ugye látszik ezen az elektromikroszkóp képen, hogy ezek a gombák képesek akár a kőzetbe is belásni, a kőbe is belásni magukat, és kiszedni abból a tápanyagokat. These fungi are present in natural ecosystems, but they are extinct on our cropland. Ezek a gombák a természetes ökoszisztémákban mindig jelen vannak, de kihaltak és teljesen eltűntek a mi termesztési rendszereinkből, a szántóföldekről. They're extinct on our cropland because within our cropping systems we've had long periods of fallow. Azért nincsenek meg a mi szántóföldjeinken, mert ezekben a termesztési rendszerekben hosszú időszakok vannak, amikor parlagon áll a terület, és nincsen semmi a földön. The mycorrhizal fungi have to, their only food source is the exudates from live growing plants. A mikorhizagombáknak az egyetlen tápanyaguk a gyökérváladékokat pedig csak az élő növények tudnak termelni. So without this food source, they have died in our cropland. Tehát enélkül a tápanyagforrás nélkül elpusztulnak a szántóföldjeinken. So if you want to provide fertilizer for your crop without having to buy fertilizer, you simply follow these instructions. Hogyha termékennyé akarjuk tenni a területeinket, anélkül, hogy műtrágyát vásároljunk, tehát olyan termékenységet szeretnénk elérni, mint hogyha műtrágyáznánk, de műtrágya nélkül, akkor egyszerű a dolgunk, ezt a néhány támpontot kell csak követnünk. And this will not happen in 1 year or even 2. It is a slow, long-term process. De ez nem fog 1 vagy 2 év alatt megtörténni, ez egy elég lassú, hosszú távú folyamat, ami itt le van írva. But as the Chinese say, a journey of 1,000 miles begins with a single footstep. De ahogy a kínai mondás is tartja, az 1000 mérföldes utazás is egyetlen lépéssel kezdődik. The next growth factor that we waste most of is sunlight. A következő olyan tényező, ami a termesztéshez szükséges, és amit nagyon elpazarlunk, az a napfény. I have a friend who is a rancher, and when someone asks what he does for a living, he says, I am a used sunlight salesman. Van egy barátja a Délnek, aki egy rancson gazdálkodik, és akkor megkérdezik tőle, hogy miből él, akkor azt mondja, hogy ő igazából használt napfénykereskedő. One of the most positive mental changes you can make if you're in agriculture is to realize your job is not to grow maize or canola or wheat. It is to harvest sunlight. Ugye az egyik legnagyobb váltás, ami az ember gondolkodásában végbe mehet, hogyha agrárosként dolgozik, az az, hogy nem az a feladatunk, hogy kukoricát, vagy búzát, vagy repcét, vagy bármi más termesszünk, hanem hogy rájöjjünk arra, hogy a rendelkezésünkre álló napfényt kell hasznosítanunk. When your brain makes that change, you will look at this picture and it will upset you. It will make you angry. Look at how much
sunlight is being wasted here. Amikor ez a változás a gondolkodásunkban végbe megy, akkor ránézünk erre a képre, amit itt Dél felvetített, és dühösek leszünk tőle, teljesen felháborít minket, mert azon fogunk gondolkodni, hogy nézzétek meg, hogy mekkora mennyiségű napfény megy itt kárba ezen a területen. Now, many people will look at this ground growing nothing as a waste. Ugye a legtöbb ember azt fogja mondani, hogy itt nem nő semmi, és gyakorlatilag ugye ez egy pazarlás, hogy itt nem nő semmi ezen a területen, ezt fogjuk rá mondani. How many people consider this a waste? Hány ember van, aki vajon erre a területre, erre a búzatáblára azt mondja, hogy ez is pazarlás? You see a very productive crop of wheat. Hiszen egy nagyon-nagyon jól termő búzaterületet látunk. If you think your job as a farmer is to grow wheat, this picture looks very good. Ha azt mondjuk, hogy az a feladatunk gazdaként, hogy búzát termeszünk, akkor ez egy elég jó kép, egy elég jó eredmény, amit ezen a képen látunk. What is notable, what is important about the date June 21st? Ugye, ami fontos, vagy megjegyzésre méltó, itt ugye a dátum az június 21-e. In the Northern Hemisphere, we receive more hours of sun, we receive more sunlight on June 21st than any other day of the year. Ugye június 21-én kapjuk itt az északi féltekén az adott évben a legtöbb napfényt, a leghosszabb megvilágítást egy napon belül. How much sunlight is this field capturing? Vajon mennyi napfényt fog meg, vagy mennyi napfényt hasznosít vajon ez a terület? This is also June 21st. This is seedling soybeans. How much sunlight is this field capturing? Ugye ez szintén június 21-e, és felmerül a kérdés, hogy vajon ez a szegény kis szójacsíra növény, ez olyan mennyi napfényt tud hasznosítani, mennyi napfényt tud megfogni. What would you say? 5% of the sunlight being captured? Mit mondhatunk erre, hogy körülbelül 5%-át tudja hasznosítani ez a szója a rendelkezésre álló napfénynek? That means 95% is wasted. Ez azt jelenti, hogy gyakorlatilag 95%-ot kirobunk az ablakon. How can we improve our sunlight capture? Hogyan tudjuk a napfény hasznosítását növelni a területeinken? I visited a farmer in Indiana, USA, last year. Voltam egy gazdánál Indiana államban tavaly év folyamán. This is his wheat field prior to plant in early spring. Ugye ez az ő, ennek a gazdának, Jason Mocknak a területe, a búza területe még kora tavasszal. In these bare strips, later he will plant soybeans. Itt ezekbe a csupasz csíkokba a későbbiekben szóját fog vetni. These are his soybeans emerging early. Ezek ugye itt egy ilyen a szójának a éppen kelő csíra növényei. This is nearing time of wheat harvest. Ez meg ugye itt már az egész terület a búzaratáshoz közeli időben. His combine, his harvester has little plates that hold the soybeans down while the wheat is harvested. Ugye a kombine vágóasztal úgy van átalakítva, hogy ilyen, azt hiszem talán én úgy emlékszem, hogy gumiból készült ilyen részek vannak rárakva, vagy ilyen gumielemek vannak ráerősítve megfelelő sortávonként, hogy lenyomják gyakorlatilag a szóját addig, amíg a búzát levágják. This is what his soy looks like just a few days after wheat harvest. És ugye így néz ki a szójája néhány nappal a búzának a betakarítása után. He achieves excellent yields on both wheat and the soy this way in the same year.
és ugye így egy éven belül is mind a két növényből, tehát búzából is és szójából is kiugró hozamokat tud elérni. Neither crop is 100%, but together they're almost 200% of a full yield. Ugye egyik sem úgy mondjuk, hogy egyik sem 100%, tehát egyik növény sem ér el a 100%-ot, de a kettő együtt hozza azt az eredményt, ami közel 200%-ot jelent. Likewise, in the month of September, our cornfields, our maize fields, are not using sunlight at all. They are mature. They're only drying down, getting ready for harvest. Ugye ezen a gondolat mentén, hogy ehhez hasonlóan szeptemberben a kukoricáink sem használnak már túl sok napfényt, hiszen ugye beértek és csak száradnak lefelé szépen lassan. So this is a friend of mine. He used an airplane to seed turnips, radishes, and ryegrass into this field prior to harvest. És ez Délnek egy barátja, aki légi úton, tehát repülővel tarlórépát, talajművelőretket és olasz perjét vetett ide a sorok közébe, még a kukoricának a betakarítása előtt. After the corn is harvested, this cover crop and the corn residue together provide pasture for his cattle. Aztán utána a kukorica betakarítása után a kukoricának a maradványa, a kukoricának a szármaradványa, illetve a fejlődő takarónövény nagyon jó legelő lehetőséget, legelőt biztosít majd az állatállománynak. Another concept that some people are trying is growing their corn in wide rows, which seems to be going backwards. A következő koncepció, amit sokan próbálnak, az, hogy ilyen 150 centire, tehát ugye a megszokott távolság duplájára vetik a kukoricát, ami elsőre úgy nézhet ki, mintha visszafelé fejlődnénk, hiszen az egyre sűrűbb sortávok a jellemzőek. Over history, we have grown corn in rows that have become increasingly more narrow, trying to increase corn yields. Ja, azt próbáltuk meg elérni a történelemben, hogy mindig egyre szűkebb sortávra vetettük a kukoricát, hogy így érjünk el egyre magasabb hozamokat. But if you change your goal from growing corn to capturing sunlight, you start to look at this as a viable possibility. De hogyha ugye a célunkat megváltoztatjuk, és nem csak a kukoricatermesztés a célunk, hanem az, hogy a lehető legtöbb napfényt, a legnagyobb mennyiségű napfényt hasznosítsuk, akkor ez a 150 cm-es kukorica sortáv egy értelmes alternatívának tűnhet. By moving to the wider rows, the corn yields are reduced slightly, but it gives you the possibility of raising a secondary crop at the same time. Ugye ezzel, hogy tágabb sorokra vetjük a kukoricát, ezzel gyakorlatilag egy kicsit nagyon minimálisan csökken a kukorica hozamunk, de lehetőségünk van arra, hogy ugyanabban az időben egy másodlagos növényt is termesszük ugyanazon a területen. Now, obviously, if this is to make money, you have to have a use for the secondary crop. And in this case, this was pastured with livestock after the corn harvest. You can see how much pasture there is here. Ugye, hogyha azt nézzük, hogy ezt pénzügyi szempontból nézzük, akkor kell, hogy legyen valamilyen megoldásunk arra, hogy ezt a másodlagos növényt hasznosítsuk. Itt ebben az esetben ugye a tarlórépa és az összes többi növény esetén az volt a cél, hogy ezeket lelegeltessék, és ha megnézzük, akkor látjuk, hogy elég bőséges mennyiségű anyag áll rendelkezésre az állatoknak a legeléshez. Another way to improve the efficiency of sunlight capture is to realize that different plants photosynthesize differently. A másik mód arra, hogy hatékonyabbak legyünk a napfény hasznosításban, az az, hogy felfedezzük, hogy bizonyos eltérő növények eltérő hatékonysággal fotoszintetizálnak és hasznosítják a rendelkezésre álló napfényt. Cool season plants like wheat or canola are C3 photosynthesis.
Ugye a hidegkedvelő növények, tehát azt mondjuk, hogy mondjuk itt az őszivetésű növényeket, tehát akár a búza, akár a repce, azok ugye C3-as típusú növények. Warm season grasses like maize or sorghum have a C4 photosynthesis. A melegkedvelő növények, például a kukorica vagy a cirok, azok pedig C4-es típusú növények. As you can see, as the temperature is very low, the C3 plants have the advantage. Ja, látjuk, hogy amikor alacsony a hőmérséklet, nagyon alacsony a hőmérséklet, akkor a C3-as növényeknek van előnyük. But as the temperature gets closer to 40, the C4 plants, the warm season grasses, are much more productive. De látjuk, hogy ahogy ugye a 40 Celsius fokhoz közeledik a hőmérséklet, ugyan a C4-es növények egyre hatékonyabbak. This is a photo I took in April. This is tall fescue, and this is Bermuda grass. You can see the tall fescue is a C3 grass. Bermuda grass is C4. Ez ugye egy áprilisi fotó, és itt látjuk, hogy ugye a nátképű csenkeszt, ami egy C4-es növény, az sokkal jobban érzi magát, mint a csillagpágyút, ami ugye egy C3-os növény. So, if your land is occupied only by C4 species in April, there is no photosynthesis. Sorry, so the Bermuda grass was the C4, right? Yeah, Bermuda grass is C4, yes. C4. Bocsánat, rosszul mondtam az előbb, tehát ugye itt most azt mondja, hogy április van, ugye, és a nátképű csenkesz egy C3-as, a csillagpágyút pedig egy C4-es növény, és azt mondja dél erre, hogyha mondjuk áprilisban ugye ezen a területen mondjuk csak C4-es növényeink vannak, mint például ugye, hogy látjuk a csillagpágyútot, hogy azt foglalja a területet, akkor nem hasznosítjuk kellően hatékonyan a napfényt. And in the summer, the situation reverses. És ugye nyáron viszont a helyzet teljesen megfordul. So in the summer, this is Johnson grass, sorghum halepense, this was mowed for hay all at the same time. Ez ugye az egész területet nyáron gyakorlatilag lekaszálták szalmának és lekaszáltak szénának, bocsánat, és látszik szépen, hogy ugye a cirok, a fenyércirok ebben az esetben ugye sokkal jobban érzi magát, és sokkal gyorsabban sokkal gyorsabban fejlődik, sokkal jobban érzi magát ezen a területen. So this is the amount of regrowth that has occurred after it was all hayed. Ugye ez az a növekmény, amit növedék, amit el tudott élni, tehát ekkorát tudott növekedni a cirok a legutolsó kaszálás óta. So in order to fully utilize the sunlight in an efficient manner, and this applies to both pastures and to cropland, you would like to have C4 species receiving the sunlight in the summer and C3 species receiving the sunlight in spring and fall. Ugye az igaz mind a szántóföldekre, mind pedig a legelőkre, kaszálókra is, hogyha lehető legnagyobb mennyiségben tudjuk hasznosítani a rendelkezésre álló napfényt, ahhoz kevernünk kell, vagy együtt kell használnunk a C3-as és a C4-es növényeket, hogy nyáron a C4-es növények hasznosítsák megfelelően a napfényt, ősszel és tavasszal pedig a C3-as növények tudják sokkal hatékonyabban használni a rendelkezésre álló napfényt. Another growth factor we seldom think about, again, because it's free, is carbon dioxide. Egy másik faktor, amire keveset gondolunk, mert ugye szintén ingyen áll rendelkezésünkre, az a szén-dioxid. And today it's fashionable to consider carbon dioxide a pollutant because of its role in climate change. És ugye mostanában gyakorlatilag egy ilyen hátrányos anyagként, szennyezőként gondolunk a szén-dioxidra, mert hogy ugye nagy szerepet játszik a klímaváltozásban. But carbon dioxide is an essential nutrient for plants, and without it, there would be no life on Earth. De közben a szén-dioxid egy alapvető
tápanyag vagy táplálék a növényeknek, és szén-dioxid nélkül nem lenne élet a Földön. Okay. And you might have to explain the captions on this, Jean-Bor, but Okay. when you till, the carbon dioxide, the carbon in the soil is rapidly converted into carbon dioxide and goes into the atmosphere, but there's no growing crop to capture. Ugye amikor talajművelést végzünk, és az látszik a képen is, akkor a talajban lévő szén nagyon gyorsan szén-dioxiddá alakul, és eltűnik a légkörbe, és nincs akkor a területen, hogy amikor műveljük a talajt, akkor nincs ott semmilyen növény, amely azt tudná hasznosítani. So no-till keeps more carbon in the soil to be released slowly as the crop grows, rather than all at once before the crop begins to grow. Ugye a no-till művelésnek az a lényege, hogy sokkal hosszabb ideig tartja a szenet, így a szén-dioxidot a talajban, és fokozatosan engedi azt, és akkor gyakorlatilag sokkal jobban tudja hasznosítani a növény is, tehát gyakorlatilag fokozatosan tárolódik fel a no-till területeken a szén, illetve a szén-dioxid, és akkor, amikor növény is van a területen. A különböző ábrák azt jelentik felülről lefelé, hogy a chisel plow, az gyakorlatilag a kultivátoros művelésnek mondhatjuk, a disc plow, szerintem itt, ha jól gondolom, akkor ezt szerintem valami tárcsázásra gondol. A stubble plow, a stubble az ugye maga a tarló, tehát ez valamilyen ilyen tarlóhántás művelet lehet, a no-till pedig egyértelműen a direktvetés, és a függőleges tengely mutatja a szén-dioxidnak a felszabaduló mennyiségét, az alsó tengely pedig mutatja azt, hogy van a nulla óra, amikor maga a talajművelés megtörténik, tehát a nulla pont, és mutatja, hogy előtte ennyi órával, és utána annyi órával mekkora mennyiségű szén-dioxid felszabadulás történik. And the amount of carbon dioxide available to the crop, if you increase the amount of carbon dioxide available to the crop, it will increase crop yields. And és hogyha meg tudjuk növelni a szén-dioxid mennyiségét, ami rendelkezésre áll, akkor azzal tudjuk növelni a termesztett növényeinknek a hozamát is. And if you have decaying plant residue on the soil surface, it can generate tremendous amounts of carbon dioxide. És hogyha bomló növényi maradványok vannak a felszínen, ahogy látjuk a grafikonon is, akkor az nagy mennyiségben tudja növelni a rendelkezésre álló szén-dioxidnak a mennyiségét. And most of this carbon dioxide will be released if it's on the soil surface. Most of it will be released as the plant decays, and the decay will become very rapid after your crop canopies and protects the microbes from ultraviolet light. Ugye, és azt látnunk kell, vagy tudnunk kell, hogy ez a növényi maradványoknak a lebomlása, amik a felszínen vannak, azok sokkal jobban begyorsulnak akkor, amikor összeborul már a főnövényünknek a levélzete, lombozata, összeborulnak a levelek, hiszen ezek a levelek meg fogják védeni az UV-sugárzástól a lebontást végző mikrobákat. Tehát sokkal gyorsabban fognak bomlani a növényi maradványok a talajfelszínen, hogyha már egy összefüggő növénytakaró van felettük. So these are results of a research trial where they approximately tripled the amount of carbon dioxide in the canopy of a soybean crop. Ez egy olyan kutatási eredmény, ahol a szén-dioxid koncentrációt egy szójának a levélzetén, tehát a szójának a szintjén, ott a talaj közelében a 3-szorosára növelték. So if you want to enhance some of these crop yields, manage the carbon dioxide more effectively, have surface residue on the soil so it decays after the crop canopies and is at its maximum photosynthesis, so you have sunlight and carbon dioxide at the same time. Tehát ugye, hogyha növelni szeretnénk a szén-dioxidnak a mennyiségét, akkor mindenképpen legyen valamilyen bomló növényi maradványunk a felszínen, aminek a lebomlása sokkal gyorsabb lesz, hogyha egyszer már a levelek, a sorok összezárultak, és így gyakorlatilag tudjuk maximalizálni a fotoszintézisnek a működését is, hiszen egyszerre lesz szén-dioxidunk jelen, ugye a talaj felszínen lévő bomló maradványokból, és
közben a napfény is jelen lesz, és így sokkal hatékonyabb lesz a fotoszintézis. And of course, my favorite source of decaying organic matter is manure. Manure makes your soil happy. És ugye a Délnek a személyes kedvenc forrása ezek a lebomló anyagokhoz, az gyakorlatilag az állati trágya, hiszen azt mondja, hogy az állati trágya teszi boldoggá a talajt. So if you want to include or improve the efficiency of carbon dioxide use by your plants, you want to stop tillage, retain all residue on the surface, grow additional biomass with cover crops, all the biomass you can, and add organic matter to your soil surface. Tehát, hogyha a szén-dioxid felhasználás hatékonyságát szeretnénk növelni a növényeink által, akkor ezeket a pontokat kell követnünk, tehát abba kell hagynunk a talajművelést, lehetőleg minden maradványt meg kell tartanunk a talajnak a felszínén. Ha van lehetőség, akkor további biomasszát kell előállítanunk takarónövényekkel, és adjunk hozzá a talaj felszínéhez lehetőleg minél több száros anyagot, például száros trágyát, hogyha lehetséges. So, Dale, in your opinion, when you're in a no-till system and you want to spread animal like cow manure or something like that, you wouldn't even recommend any kind of incorporation, so you just spread everything on the surface and leave it there, even with the manure. That is my preference. A lot depends on the slope of the land and how much rainfall you anticipate, how much manure could be lost with rainfall. And in some areas, many areas, in fact, if you spread manure by law, you have to incorporate it. Yes. And that's to reduce pollution potential. Yes. If you are managing your crop residue so that water goes in the ground instead of running off, then that ceases to be a problem. Tehát ugye nekem a kérdésem az volt, hogy ő például, hogyha nagy mennyiségű száros trágyát tenne ki állati eredetűt, akkor ő azt hagyná-e a felszínen, és azt mondta, hogy igen, ez lenne, de nyilvánvalóan nagy kérdés az, hogy milyen domborzati viszonyok között gazdálkodunk, mennyit csapadékot várunk, mekkora esélye van annak, hogy mondjuk a száros trágyát elveszítjük a területről, mert leviszi az eső egyszerűen, és mennyi lenne ugye vannak olyan kötelezettségeink, például Amerikában is van olyan hely, ahol kötelező bedolgozni, ugye Magyarországon is a nitrátrendelet miatt ismert ez, hogy kénytelenek vagyunk bedolgozni a trágyát bizonyos lejtésnél, és az nem maradhat a felszínen. Excuse me, what was the last sentence on the leaving the residue on the surface? So I can translate it properly. Yeah, if you are doing a good job of having a high amount of surface cover and biomass so that you have no runoff, then pollution is not a concern. Tehát, hogyha ugye viszont nagy mennyiségű szármaradványunk van, és arra szórjuk rá a trágyát, és így gyakorlatilag a víz nem tud leszaladni, és nem tudja lemosni a trágyát sem, akkor ezzel nincsen akkora problémánk, tehát akkor ez ugye nem lesz itt a trágya veszteség probléma, illetve az abból eredő szennyezések. And Dale, what about the volatilization of nitrogen when you leave it on the surface? That can be an issue, yes. If that is your primary nitrogen source, you will capture more of that nitrogen through incorporation, no doubt. But you may be able to, if that manure is properly composted with a very low nitrogen, high carbon source like straw, or then that volatilization will be minimal. But some forms of nitrogen, especially if it's stored as liquid, you can have high volatilization. Tehát ugye a nitrogénnek az elszökése, tehát a nitrogénnek a volatilizációja az ugye probléma lehet akkor, hogyha a trágyát a felszínen hagyjuk, tehát hogyha alapvetően nitrogén utánpótlás a célunk a trágyával, akkor nyilvánvalóan a bedolgozás mellett döntene Dél is, de hogyha mondjuk tudjuk valami olyasmivel keverni a trágyát, mondjuk szalmával, ami ugye magas széntartalmú, de alacsony nitrogéntartalmú anyag, és azzal egy kicsit tudunk ezen segíteni, és tudjuk ezt így komposztálni, azzal tudjuk lassítani
a nitrogénnek az elillanását, de természetesen, hogy a tápanyagokat meg akarjuk őrizni, akkor elsősorban a tápanyag utánpótlás a cél a trágyával, akkor nyilván a bedolgozás mellett érdemes dönteni. Okay, thank you very much. Yes, and some other factors that can be involved there with, the amount of nitrogen that will volatilize. How many days between application and a good rainfall is very important. And there are some methods to manage the manure to reduce that volatilization. One is adding charcoal to the manure to absorb the ammonia and prevent that volatilization. Okay. And sorry, I will just translate it before I lose the... Okay. So, tehát igazából ugye azt mondja, hogy egyrészt ugye attól is az is számít, hogy mekkora mondjuk a tápanyagveszteség, a nitrogénveszteség, a felszínre kijutott és be nem kevert trágyából, hogy mennyi idő telik el mondjuk az első rendes esőig a kiszórás után. Tehát, hogyha mondjuk kiszórjuk a trágyát és kapunk rá egy nagy esőt, akkor nyilván a volatilizáció már nem akkora probléma. A másik, amit mostanában sokan próbálnak, és erről YouTube-on is találtok videókat, hogy faszénnel keverik, vagy különböző biocsárral, meg egyéb ilyen anyagokkal keverik össze a trágyát, és ezzel próbálják meg csökkenteni a tápanyagnak az elillanását. So you were at charcoal, mixing the manure with charcoal to prevent the volatilization. Yes, and the charcoal has extremely beneficial long-term effects on soil. Nutrient, water holding capacity, has tremendous benefits. It's expensive, but it lasts forever. Ugye ezeknek az anyagoknak, a faszénnek, meg a biocsárnak, meg ezeknek nagyon sok hosszú távú előnyük is van a talajra. Ugye ez nem egy olcsó technológia még, tehát ez még egy elég drága input, de elég a víz megtartó képességre, vagy akár a tápanyag körforgásra is elég jó hatásuk van, tehát gyakorlatilag majd, hogy nem örök életre szól a hatásuk, hogyha be tudjuk jutatni a talajba. Okay. Ideally, you would have a very high earthworm population that would consume the manure as soon as it hits the soil. Ugye az ideális eset az lenne, hogyha egy nagyon magas giliszta populációnk lenne a talajban, és gyakorlatilag azonnal elkezdenék elfogyasztani a trágyát, amint az rákerül a talajra. Okay. The next factor I want to talk about that almost no one discusses is oxygen. A következő faktor, amiről szeretnél beszélni, és gyakorlatilag senki nem beszél róla, az a talajban lévő oxigén. But lack of oxygen in soil is probably a bigger limiting factor on more hectares of land around the world than anybody suspects. De az oxigénnek a hiánya a talajban gyakorlatilag egy sokkal nagyobb limitáló tényező szerte a világban, mint az bárki is gondolná. And it is because of this layer in the soil, approximately 10 to 15 centimeters below the surface of almost every hectare of crop around the world. This compacted layer we call a plow pan, caused by a plow. Ugye ez pedig ugye ismerjük ezt a réteget, ami ilyen 10-15 cm vastag, ugye a felszín alatt, vagy a talajban, a talajfelszín alatt található, ugye magyarul az eke talp, amit az eke használata a szántás okoz. And this dense layer of soil acts as a barrier to roots, not because it's hard, but because oxygen can't move into this layer. És ugye az eketalp maga nem azért áttörhetetlen a növények számára, vagy nem azért szolgál gátként a növények számára, mert kemény és mert tömör és nehéz áttörni, hanem azért, mert hiányzik belőle az oxigén. So it's a lack of roots have to have at least 10% oxygen in order to grow. A gyökereknek minimum 10%-nyi oxigénre van szükségük ahhoz, hogy fejlődni tudjanak. So if oxygen cannot penetrate this layer, roots cannot penetrate this layer. Tehát, hogyha ezen a rétegen az oxigén nem tud átjutni, akkor a gyökerek sem tudnak átjutni. If a plant root system can extract all the water, it can grow deep enough
it can extract all the water, all the minerals our crop will ever need. Hogyha ugye egy növény vagy egy gyökér elég mélyre tud jutni, és el tudja érni az összes vizet, meg az összes tápanyagot, amire szüksége van. So if we can focus on oxygen in the soil, we don't need to pay attention to water and minerals. Tehát, hogyha ugye az oxigénre fókuszálunk a talajban, akkor ugye nem kell figyelnünk a vízre és a tápanyagokra. So how do we get more oxygen into the soil? How do we get oxygen deeper into the soil so our roots can grow deeper into the soil? Hát hogyan juttatjuk mélyebbre az oxigént a talajban, hogyan tudunk több oxigént mélyebbre vinni a talajban, hogy a gyökereink is mélyebbre tudjanak nőni. Oxygen moves rapidly into the soil through these large passages called macropores. Az oxigén az elég gyorsan mozog a talajban, és jut a talajba ezeken a nagy réseken keresztül, amiket makropórusoknak hívunk. What creates macropores? Hogyan jönnek létre a makropórusok? One of the best is earthworms. Az egyik legjobb erre a gilisztáknak a munkája. If you have a soil that has pastured livestock, dung beetles can create macropores. Hogyha mondjuk olyan növényünk van, vagy olyan területünk van, amit legelőként használunk, akkor ugye az ilyen különböző ganajtúrobogarak, trágyabogarak, minden más szintén nagyon-nagyon jól tudja ezeket a makropórusokat kialakítani. In tropical areas, termites create macropores. Ugye a trópusi területeken, ott pedig például a termeszek képzik ezeket a makropórusokat. But in cropland, unless we have earthworms, our best source of macropores is root channels. A különböző növény, vagy a szántóföldeken pedig a giliszták mellett, vagy a gilisztákon kívül a legjobb ilyen makropórus kialakító anyagok pedig, vagy a módszerek pedig maguk a gyökerek, a növényeknek a gyökerei. This is two photographs taken with an underground camera from the same location, but at two different points in time. Ez a két felvétel az időben, két külön időpontban készült, látjátok, egy május és egy augusztusi kép van, egy ilyen föld alatti kamerával ugyanarról a helyről, csak különböző időpontban készített felvételek. So this is the root channel of a canola plant that was part of a cover crop mix on 3rd May. Ez ugye itt a bal oldalon egy május 3-ai repcének a gyökércsatornáját látjuk, ez a repce ez nem főnövény volt, hanem egy takarónövény mixnek volt az eleme. The cover crop mix was terminated chemically without tillage to leave the root system intact, and soybeans were planted, no till, and this is the soybean root system on the 8th of August. Ezt a repcét vegyi úton, tehát permetszerrel terminálták, és utána no-till módon vetettek bele, tehát semmilyen talajművelés nem volt a repce, illetve a repce takarónövény, illetve a szója között, és utána ugye itt a szójának látjuk az augusztus 8-ai gyökérfelvételét. Can you see how the soybean exploited the root channel left over by the cover crop, which enabled it to grow deeper than it could have otherwise? Látjátok, hogy mennyire jól kihasználta a szója a repcének ezt a gyökércsatornáját, és így gyakorlatilag mélyebbre nőhetett a gyökere, mint a repce gyökércsatornája nélkül tudott volna nőni. For this phenomenon to be effective, it is essential that the roots not be tilled. They have to be connected to the surface. Ahhoz, hogy ez a rendszer működjön, ahhoz alapvető követelmény, hogy a gyökereket ne műveljük, tehát nem műveljük a talajt, és ezek a gyökércsatornák kapcsolatban legyenek a talaj felszínével. A tube can only conduct oxygen if it reaches clear to the surface. Egy ilyen gyökércsatorna csak akkor tudja az oxigént szállítani, hogyha van kapcsolata a talajnak a felszínével. If you don't believe me, go snorkeling and put your snorkel 1 centimeter below the surface of the water.
Ha ezt nem hiszitek el, akkor menjetek el snorkelezni, és akkor próbáljátok azt ki, hogy a snorkelt 1 centiméterrel a víznek a felszíne alá teszitek. This is the hole left by a radish that was planted in the fall as part of a cover crop mix, along with annual ryegrass. And the ryegrass roots held the hole open so that it prevented the soil from collapsing back in. Ez pedig, amit itt látunk, az egy talajművelő reteknek a gyökércsatornája egy őszivetésű mixben, perjével együtt, tehát olasz perjével együtt, és nagyon szépen látszik, hogy mennyire megtartották az olasz perjének a gyökerei, körbeszőtték ezt a lyukat, és nem engedték, hogy ez a retek által kialakított a retek gyökere által kialakított csatorna összeomoljon. So these macropores can help conduct oxygen into the soil. But you also need flow of oxygen around our soil aggregates. And the larger the aggregates become, the better the oxygen flow around the aggregates deep into the soil will become. Tehát igazából ezek a makropórusok vezetik be a talajba az oxigént, de az oxigénnek az áramlása a talajon belül az a makropórusok körül történik, és ugye minél nagyobbak a makropórusok, az annál hatékonyabb, és annál mélyebbre tud így jutni a levegő a talajban. So, how do we create better soil aggregates? Hogyan tudunk jobb talajagregátumokat kialakítani? And the answer again lies in mycorrhizal fungi. You see all these little fine hairs. This is a root. These are root hairs, and these are the mycorrhizal fungi hyphae. Ugye megint a választ, megint a mikorhizagombák adják meg. Látjuk ezt a V alakú képződményt itt, ami egy növénynek a gyökere. Rajta ugye a kis finom gyökérszőrök, de körülötte ez a sok-sok hosszú, vékony fonalszerűség, ez mind-mind a mikorhizagombáknak a gombafonalai. So if you want to create a desirable soil structure with very large aggregates, hogyha nagy agregátumokkal rendelkező kívánatos talajszerkezetet szeretnénk létrehozni, akkor a következőket kell tennünk. The most powerful soil aggregating agent of which we know is a compound called glomalin. A legerősebb, a leghatékonyabb agregátum képző anyag, amit jelenleg ismerünk, az egy glomalin nevű vegyület. And glomalin is only produced by mycorrhizal fungi. A glomalin pedig csak a mikorhizagombák képesek előállítani. And mycorrhizal fungi are only fed by root exudates. A mikorhizagombákat pedig csak a gazdanövényeknek a gyökérváladékai tudják táplálni. And the more photosynthesis you can produce, the higher the level of glomalin. És ugye minél hatékonyabban fotoszintetizál a gazdanövény, annál több glomalin képződik így. So to make this, first of all, does this work? Can you create deeper roots? Yes, you can. Működik ez a dolog? Tudsz tényleg mélyebb gyökereket létrehozni? Az a válasz erre, hogy igen, tudsz. So these are where I have to the left-hand part of the screen. These are roots grown in soil that is conventionally tilled, no cover crops. Ugye itt van ez a sárga vonal, és a sárga vonaltól balra látható gyökerek, a szójának a gyökerei, azok konvencionálisan művelt, tehát művelt talajban takarónövény nélküli technológiával termesztett szójának a gyökerei. These soybean plants with the obviously much deeper root system are grown in the field right next to the previous plants, but this is long-term no-till and cover crop. A jobb oldalon lévő gyökerek pedig gyakorlatilag ugyanamellett a terület mellett, ami a bal oldali részen is látható, tehát azok mellett a szántott vagy művelt takarónövény nélküli szója mellett termesztik őket, de az a terület, ahol ezek a mélyebb gyökerű szójákat termesztik, az régóta no-till terület, illetve régóta takarónövényeznek rajta. So, if you want to reach your potential, if you want to use all your sunlight, if you want to use all
your carbon dioxide, if you want to take advantage of the nitrogen in the atmosphere, if you want to do all these things, remove all your limiting factors to crop growth, here is how you do it. Ha el akarod érni a talajodban vagy a gazdaságodban rejlő lehetőséget, a teljes potenciált, és el akarod távolítani az összes limitáló faktort, és hatékonyan akarod használni a nitrogént, az esőt, a napfényt, a szén-dioxidot, minden mást, akkor ezeket a dolgokat kell tenned. If you do these practices, nature will provide your growth factors for you. Hogyha ezeket a gyakorlatokat csinálod, ezeket a itt leírtakat betartod, akkor ezeket gyakorlatilag a növekedéshez szükséges, a növénytermesztéshez szükséges faktorokat a természet mind-mind biztosítani fogja. If you remove all the limiting factors to growth, I started with the picture of the moon with the eye, asking what is your potential? Ugye, amivel kezdtünk, tehát ugye ott a holdas képen, amikor az volt a kérdés, ugye, hogyha eltávolítod az útba az összes limitáló faktort, akkor mi lehet az a potenciál, amit el tudsz érni, ugye, amikor kezdtük az előadást. So if you remove all the limiting factors to growth, what is your potential? Is this your potential? Ugye ez lehet a potenciál, ami a te talajodban, vagy a te gazdaságodban rejlik, hogyha eltávolítod az összes korlátozó tényezőt az útból. If you remove all the limiting factors to growth for wheat, what is your potential? Ugye mi lehet a potenciál, hogyha az összes faktort megadjuk, vagy nincsen limitáló tényező a búzatermesztés során? So I think most of us can say we have a lot of room for improvement. Hogyha erre ránézünk ezekre a termés átlagokra, akkor mindannyian azt tudjuk mondani, hogy még azért bőven van hova fejlődnünk. So köszönöm. Thank you very much. I hope to meet all of you again face to face when COVID is no longer a concern. Nagyon köszönjük szépen a figyelmet, és remélem, hogy újra tud majd hozzánk jönni, és személyesen tud velünk találkozni, hogyha a COVID többé nem lesz már majd egy faktor. Thank you, Dale. Köszönjük szépen az előadást. Hogyha bármilyen kérdés van, én látom, hogy jöttek itt közben kérdések a chatben is, illetve jöttek a Q&A-be is, a kérdés-válaszhoz is. Legyetek szívesek, kérlek bármelyik helyet használni és föltenni a kérdéseket, és én azokat továbbítom Dale-nek. Dale, we got a few questions at this moment, but I will just translate them and read them. One question is that when you showed us the photo from when the wheat was planted, but the wheat did not germinate and the water was standing, Peter was asking if on that one, so you could see a big open space without any kind of bushes or trees or anything else. So is it common in the US to have such open spaces without any kind of shrubs or line of trees or anything else, or is it becoming more common to plant some trees to break the territories into smaller areas? So what's your there at one time there were a lot more tree rows to stop the wind, which the wind blows in where I live all the time. Mm-hmm. And as people got larger and larger farm equipment, they took these out. They saw the trees as wasted space. Now they regret it. They wish they had the trees back. Péter kérdése volt, hogy nem divat az USA-ban ilyen fásságokat csinálni, és Dale erre azt mondta, hogy ugyanaz történik, ami körülbelül itthon is történik, hogy egyre nagyobb gépek, nagyobb gazdaságok, és a hatékony munkát abban látjuk, hogy minél nagyobb területeket tudjunk egyszerre művelni, és ilyen területek esetén ezek a fássávok, bokrok, elválasztók, ezek mind-mind csak ilyen Amerikában is ilyen elpazarott területként kezelik őket, viszont Dale azt is mondja, hogy ahol ő lakik, ott rengeteget fúj a szél, vagy szinte állandóan fúj a szél, úgyhogy elég sok környékbeli gazda kívánja azt, hogy bárcsak nem vágták volna ki, vagy szedték volna ki azokat a fássávokat, és bárcsak még mindig meglennének. The next question is that do you have any experience with mycorrhizae or any kind of bacteria helping you use the potassium in your soil? So the question is about the potassium. Is that does it also work like it works with phosphorus? That mycorrhizae and bacteria can help dissolve
and utilize or gather potassium for the plants? Yes, it's particularly effective with phosphorus because phosphorus is so immobile in the soil, but it's also beneficial for potassium as well. Research that I've seen shows about a 50% increase in potassium uptake when you inoculate with mycorrhizal fungi. Okay. Tibi kérdése volt, hogy a kálium feltárolódását is segítik el mikorhizák. Ugye azért mindig a mikorhizákat emlegeti mindenki, mert a mikorhizák esetében, azért mindig a foszfort emlegeti mindenki a mikorhizák esetében, mert a foszfor egy különösen immobil, nem mobilis tápanyag, tehát különösen keveset mozog a talajban, ezért fontos, hogy mikorhizákkal tárják föl, de Dél azt mondja, hogy a kálium feltárolódásában is segítenek a mikorhizák, azt mondja, hogy egy ilyen mikorhizával oltott növények esetében kb. 50%-os kálium hasznosulást, 50%-os növekedést sikerült elérni a kálium hasznosulásban. There is one technical question, Dale, is can we have the original references for the graphs where you have showed us the carbon dioxide outbursts after the tillage? So if you could you send me the original ones where you have read it, where you see that what are the different changes in the carbon dioxide level after chisel plowing, after disking. And there was another graph about where you can see that how the carbon dioxide is increasing if you add cellulose or if you add plant residue and so on. If you could send me the references for those two, we would really appreciate it. Okay. Send me an email reminder, and I will look at the original citation. Okay. Ambrus kérdés volt ugye, hogy ott a különböző, ha jól vettem ki, akkor Ambrus a különböző szén-dioxidos grafikonokra vadászik, úgyhogy Dél azt mondja, hogy azokat, hogyha majd küldünk egy emlékeztetőt, elküldi. Nézem gyorsan a chatben is még. Jó Laci kérdés, hogy a mikorhizaoltó anyagot is lehet a takarónövénykeverékre hasznosítani. Another question is that can you use mycorrhizal fungi to inoculate your cover crop seeds? So would you recommend it to inoculate the cover crops with mycorrhizal fungi? The time I recommend inoculating mycorrhizal fungi is the next opportunity to seed anything. I'm a big believer in mycorrhizal fungi inoculation, and so the next opportunity is the best time. You know, the sooner you get it on, as long as you are providing living roots year-round to keep them fed, the earliest opportunity is the best opportunity. Ugye azt mondja, a Jó Laci kérdése volt, hogy a takarónövényt érdemes a mikorhizával oltani, de Dél szerint igazából mindent érdemes mikorhizával oltani, tehát minél hamarabb, tehát amit legközelebb most mondjuk kukoricát, vagy napraforgót, vagy valami tavaszi kalászost vettünk, azokat is érdemes lehet mikorhizával beoltani, hiszen ő azt mondja, hogy nagy hívője ennek a mikorhizával való oltásnak, nyilván mehet a takarónövényre is, de a legjobb, hogyha minél hamarabb beoltjuk a talajainkat mikorhizával a vetőmagok kezelésén keresztül, és gyakorlatilag ezzel tudjuk elérni azt, hogy a mikorhizák bekerülnek a talajba, de nagyon fontos, hogy utána fokozatosan tartsunk fenn élő növényi takarót, hogy folyamatosan legyenek élő gyökerek, és tudjanak élni a mikorhizák, tehát legyen ami táplálja őket. Jött itt egy kérdés, ahol szeretnék kérni egy pontosítást, hogy a pelletett trágyával kapcsolatban pontosan mi a meglátásunk, közben megkérdezem, hogy mi a véleménye erről, de megnézzük. Dale, I know that in the US it's cutting up to use pelletized or granulate manure like the Terranu or all these things that they are doing. Do you have any experience with this, or you would say that, of course I understand that the best source of manure is the classic normal manure, which is coming from the cows and or maybe from the cows are grazing on your cover crop, but do you have any experience with using these pelletized or granulated manures that are being more and more popular? Some just used a little bit because they are more expensive, and we have manure so readily available that there's seldom a need to use the pelleted manure. But the people that do use them, they're very convenient to apply. I mean, you can move them with augers and you know, they're easy to mechanize. So they're very convenient in that way. Their effect
on plant growth is approximately equal to manure of any other sort from the same animal and feed stuff. Tehát, hogy ezekkel a pelletátrágyakkal kapcsolatban Dale azt mondja, hogy ő is valamennyire próbálta ezeket, de ugye mivel neki vannak állatai, azért neki gyakorlatilag és legelteti őket, ezért neki a trágya helyben van. Azok az ismerősök, akik használták, azok azt emelik, hogy ezek nagyon kényelmesek, tehát ugye könnyű használni, könnyű kijuttatni, nem nehéz a kezelésük, és közben a hatásuk azért megmutatkozik, tehát körülbelül hasonló hatásuk van a növényre, mint amilyen hatása van a rendes klasszikus trágyának, ami hátránya talán az az ár, tehát hogy drágább, mint a rendes, normális szerves trágya, amit az ember visz, és mondjuk trágyaszóróval ki tud szórni. Ha van még kérdés, akkor írjátok kérlek akár a kérdés-válaszba, akár a chatbe. Ha nincs más, akkor meg fogom köszönni az úriembernek a részvételt, úgyhogy ha még most van valami hozzászólás, akkor teljesen nyugodtan. Dale, I'm just waiting like for a minute for other questions to popping up if they have anything else, the audience had anything else to ask it. For the mycorrhizal, do you have any recommendations? So I know that there are a few United States companies like the MicroApply or anything else, but do you have anything like a few things that we should look for when we are choosing a mycorrhizal inoculant, or do you have any experience with some of these products? Could you just explain it to us? I've used MicroApply in the past. It has, they have multiple products, but their main product has four species, which is better than one. You want to look at the number of propagules per unit of weight, propagules per kilogram, and see how many you're getting on a per hectare basis, and how many species. We're using another product now called Mycomax that actually is produced in Spain. It has 8 species and has approximately 60% more propagules per hectare for the same price as MicroApply. And it seems to work slightly better than the MicroApply. Ugye, tehát itt is, amit én kérdeztem tőle, ami volt, hogy mire kell figyelni mondjuk ezeknél a mikorhiza anyagoknál, ugye az egyik volt, amit mondott, hogy ez a MicroApply, amit használnak, ami egy amerikai termék, ez ugye 4 fajból áll, ami jobb, mint ugye egy, és meg kell nézni azt, hogy ugye milyen úgymond ilyen csíraszámmal dolgoznak ezek az anyagok, tehát hogy meg kell nézni, hogy tényleg mekkora mennyiségű gombát tudunk ezzel kijuttatni. A másik az, amit nézett, ez a Mycomax, ami szintén egy európai, egy spanyol gyártású anyag, ami pedig azért érdekes, mert majdnem 60%-kal több csíra van benne, ami magasabb csíraszáma van ennek, és innentől kezdve gyakorlatilag azt mondja, a hatása is jobbnak néz ki, a hatása is jobbnak néz ki az adott területen, úgyhogy ezekre érdemes figyelni. Úgyhogy neki ezekkel van tapasztalata, nyilván Európában más típusok is elérhetőek, de nyilván árérték arányban a fajok számát kell nézni, ez az, hogy mekkora mennyiséget kapunk belőle, tehát hogy igazából milyen ugye csíraszám van. Itt is van egy előírása ezeknek, hogy tényleg mekkora mennyiségű csírának kell benne lennie, tehát a különböző növényeknél ezt felszokták tűnni, a különböző termékeknél feltüntetik valahol, abszolút érthet, valahol a konkrét mennyiséget adják meg, valahol gramra szokták megadni, úgyhogy de érdemes ezt így választani. Géza, igen, gyakorlatilag nem a kombinátor itt a legsökebb, tehát a chisel plow, ami volt, az gyakorlatilag nem a legsökebb művelés, az itt ebben az értelemben a legmélyebb művelés volt a kombinátorozás, tehát az volt a legmélyebb művelés. Bocsánat, kultivátorozás volt, az nem kombinátorozás volt, tehát kultivátorozás volt, és azt szabadítja fel a legtöbbet abban az esetben, hogyha visszamennénk arra az ábrára, de a kultivátor volt az, ami a legnagyobb mennyiséget, a chisel plow azt szabadítja föl. Az ultrasekély művelés már is megkérdezem. Dale, what's your take on this ultra low depth tillage, so like a kind of vertical tillage, or very shallow depth, like 2 or 3 centimeters. So would you consider it still a viable way next to no-till, or what are your experience with that one?
I've seen quite a bit of research on it. It cuts your water infiltration almost exactly in half. And it cuts your residue up into little pieces, so it blows away and washes away very easily. It does make planting the next crop easier. I mean, Ugye you can't argue that. a meglátás az ultrasegély műveléssel kapcsolatban az, hogy ugye szerinte a beszivárgási rátát az biztos, hogy félbevágja, tehát legalább 50%-kal csökkenti. Nagyon apróra vágja fel a szármaradványt, ami miatt utána probléma lehet az, hogy a szél azt könnyebben mozgatja, és könnyebben elviszi. Az biztos, hogy a következő növénynek a vetését azt nagyban megkönnyíti, tehát hogy igazából olyan magátkészítésben biztos, hogy sokat segíthet, és hogy így igazából nem lesz abból, tehát gyakorlatilag a talajnak nem olyan jó, de a vetés szempontból viszont használható és működhet a dolog. A kérdés ugye, mit gondol sámművelésről? What do you think about strip tillage? There are some benefits. One of the benefits is the ability to place phosphorus, potassium, etc., your fertilizer, deep in the root zone where it's available during dry weather. And another advantage, especially for maize, is you have a strip where the soil warms up quickly in the spring. I know a number of people who do strip till. It does seem to promote yield and does not have as many drawbacks as, full width tillage across the entire width of the field. Most people I know who do strip till have eventually moved to no-till. And both vertical tillage and strip tillage are a bit like methadone for a heroin addict. It's a way of easing the transition out of your addiction. Oké. Tehát igazából azt mondja a strip till, hogy ugye ilyen szempontból jó, hogy egyrészt ugye a foszfort meg a kálit bele lehet tenni a talajba oda a gyökér, vagy abban a mélységben, ahol szükséges, tehát ugye ősszel azokat ugye ki lehet juttatni, és azt oda lehet tenni. A másik az, hogy nyilván maga a sáv, amit megművelünk, az gyorsabban melegszik föl, tehát az is egy olyan anyag, ami egy olyan előny, ami azt mondja, hogy nagyon segíthet segített a növénytermesztésben. Ami érdekes benne, hogy azt mondja, hogy vannak barátai, akik a strip tilleztek, vagy ezt a vertikális művelést használtak, tehát sávos művelést és vertikális művelést használtak, és végső soron mindegyikük után áttért a no-tillre, tehát olyan egy kicsit, mint amikor különböző anyagokkal próbálják a drogfüggőket is lehozni a szerről, tehát ugye, hogy a teljes felületű talajművelésből, szántásból, vagy a kultivátorozásból könnyebb úgymond átállni a no-tillre, hogyha vannak ilyen átmeneti fázisok, amit a sávos művelés vagy a vertikális művelés biztosít. Yeah, I think it is important when you're making the transition to no-till to understand why there is so often a yield response to tillage. Ugye fontos megértenünk, hogy amikor átváltunk a no-tillre, akkor fontos tudnunk azt, hogy miért van mindig olyan sokszor pozitív eredmény, vagy pozitív hatása a talajművelésnek a hozamokra. One of those reasons is because you mineralize organic matter and rapidly convert it into available nitrogen. Ugye az egyik az, hogy mineralizáljuk a szerves anyagot, és az gyorsan elérhető nitrogénné alakítjuk át. Ez az egyik oka, hogy a talajművelésre jól reagálnak a növényeink. But I think a bigger reason is because of soil oxygen. And that's one reason I think people need to focus more on soil oxygen. If you have a soil that has been tilled for a long period of time, as almost all have been in Hungary, and you have no soil structure, it's very difficult for oxygen to get into the soil. And when you till, you fluff that soil up and you introduce oxygen into the soil.
but that's temporary, and it collapses back down without another tillage trip. And the way you get over that is to start creating those macropores in the soil. Try to get that aggregation. It can be very difficult. It's like, if you want to get very muscular, you have to work very hard to do that. You're going to be very sore when you start that program. Ugye a másik ok viszont, ami miatt ugye a talajművelésre pozitívan reagálnak a növényeink, az nem, ugye egyrészt a szájros anyagnak a mineralizációja és a nitrogén felszabadulás, de a másik az az oxigén, amit ugye bejutatunk a talajba, és azok a talajok, amiket sokáig műveltek folyamatosan, mint például mondta, hogy példának a magyarországi talajok, ahol gyakorlatilag éveken keresztül, évtizedeken keresztül a szántásment és a mélyebb rétegeket érintő talajművelés, ott ugye megszűnt teljesen a talajszerkezet, és gyakorlatilag csak úgy tudunk oxigént jutatni a talajba, hogy műveléssel felkavarjuk azt, és ugye akkor egy kicsit így fellazítjuk, és akkor így kerül be ugye az oxigén a talajba. De ez önmagában nem egy fenntartható folyamat, mert utána megint szépen lassan össze fog tömörödni, vissza fog utána omlani önmagába, és innentől kezdve nem lesz gyakorlatilag megint oxigénünk, és megint csak egy újabb talajművelés, egy újabb beavatkozást tud majd ezen segíteni. Tehát ahhoz, hogy elkezdjünk ahhoz, hogy tartósan legyen levegőnk a talajban talajművelés nélkül, ahhoz ezeket a makropórusokat és az agregátokat vissza kell építenünk, ami viszont egy fájdalmas folyamat, ahogy mondja. Tehát ugyanolyan, mint amikor az ember elhatározza, hogy kigyúrja magát, és gyakorlatilag nem lehet úgy izmosodni, úgy izmot építeni, hogy az ember ne kondizna keményen, és ne lennének belőle fájdalmai, izomláza és egyéb más. Tehát fájdalmas folyamat az, hogy elhagyjuk gyakorlatilag a művelést is, és elkezdjük ezeket a makropórusokat művelés nélkül kiépíteni. Tehát biztos, hogy nem lesz egy egyszerű folyamat, és nem lesz egy rövid folyamat. Yeah. I would add to that, using tillage to solve the lack of oxygen in the soil is like using a very large drink of alcohol to cure alcoholism. Azt mondja, hogy ez olyan, hogyha gyakorlatilag az talajoxigén hiányát megoldani a szántással, vagy talajműveléssel, inkább talajműveléssel, az olyan, mint hogyha az alkoholizmust egy nagy adag alkohollal szeretnénk kúrálni, tehát hogy ideig, óráig működik, de nem fenntartható. Dale, connecting to this one, we got a question about subsoiling. So what's your take on subsoiling? Subsoiling can provide some immediate short-term relief by breaking up. There's the flat layer in the soil, the plow pan. Subsoiling can break that apart. But if you follow that subsoiling trip with enough, usually when you make the subsoiling trip, you break that apart, and now you have passages for oxygen into the soil. But what does everybody do after the subsoiling trip? They say, I can't plant on a field that's rough like this. I need to make another tillage pass. And then they undo all the good they did with the subsoiling trip. Subsoiling is only effective if it's left undisturbed after that subsoiling trip. Ugye a lazításról az a véleménye, hogy azzal, hogy ugye feltöri ezt a vízszintes réteget, ugye az eketalpat, és azt megnyitja egy kicsit, azzal pozitív hatást érünk el, ugye, de ugyanakkor a legnagyobb probléma az magával a lazítással, hogy olyan felszínt képez, amiben ugye utána nem lehet vetni, és ezért az ember még egy talajművelő eszközzel rámegy, és gyakorlatilag azzal a műveléssel, hogy a lazítást megpróbáljuk a lazításból megpróbálunk magágyat készíteni, azzal gyakorlatilag tönkre is tesszük azt a munkát, amit csináltunk, tehát a lazítás csak akkor működik, hogyha úgy tudjuk hagyni azt a területet, tehát fellazítjuk, és tehát teljesen érintetlenül hagyjuk. Ugye a következő kérdés az, hogy az átállás során érdemes-e valamennyire használni, ugye Robinak a kérdése, a talajlazítást, vagy később is, hogy meddig érdemes.
Dale, when you are transitioning to no-till from like normal tillage, like plowing or chisel plowing or moldboard plowing, would you recommend doing a subsoiling at the very first year of your transition to no-till, or would you recommend doing it for, I don't know, 2 or 3 years? You know, you have been here, you know how the condition of the soils. Would you recommend it doing subsoiling in like 2 or 3 consecutive years and then leaving it, or what would be your idea? I think subsoiling can be effective, and here's how I would recommend doing so. I would plant a cover crop, and immediately after planting, before anything ever emerges, subsoil at that point, right after planting. That way you're not breaking up any root systems. You have a loose soil that the new seedlings can exploit and hold it open. You don't want to subsoil and then plant the cover crop because your equipment will recompact the soil. Okay. And one trip should be all you want to do. Ugye arra a kérés, ami Robi kérése volt, hogy érdemes-e több éven keresztül használni, azt mondja, hogy ő az átállásnál mondjuk úgy használná, az a véleménye, hogy mondjuk egy olyan megoldás, hogy az ember elveti a területét takarónövényel, és még mielőtt a takarónövény elkezdene kikelni, vagy bármi kicsirázna, akkor csinálná meg a lazítást, és utána úgy hagynám, mert így akkor nem kell rámenni vetőgéppel, nem fog semmitől sem visszatömörödni, viszont a takarónövény gyökerek meg azt a megnyitott a lazítókés által megnyitott nagy csatornát át tudják szőni, át tudják járni, és így fent tudják tartani ezt a szerkezetet. Dale, one question from Sándor, ugye Hargita is annyi kérdése, hogy az egyszikűek kártevők poszkokál mi a megoldás. So, when you, for example, when we are transitioning to no-till, we have some problems with the grass type weeds. So when we have something like that, we have some rodent problems, so mice and all these things. So what would be what could help the farmers eliminate these problems? Oh, I wish I had a better answer because I've struggled with that myself. The rodent problems, I cured with snakes. Okay. I caught every snake I could find in the road and put them in a sack and brought them back to my farm. But most people don't want to do that, and I understand. There are some baits, some poisons, but encouraging beneficial wildlife is really the best long-term strategy. Oké. Tehát igazából azt mondja, hogy annyi kérésről ugye mindenre gyakorlatilag a pocok kérdése, vagy rákcsaló kérdése azt mondja, hogy ő például kígyókat gyűjtött össze, és hazahozta gyakorlatilag az út mentén, vagy ahol talált, de azt is megérte, hogy nem minden ember akar ezzel foglalkozni. De gyakorlatilag ugye a pockok elleni védekezésnek is talán a legjobb megoldása az a különböző ragadozók, illetve a hasznos élőlényeknek a felszaporítása itt ezen a területen, és azzal lehetne a legjobban elérni ezeket talán. And for other like for example insect problems, you would say that spraying is the best option, or you would also use the beneficial ones? We have people using first year cover crop. The first year my brother used cover crops. He had terrible armyworm, caterpillar problems, and they on their planter, you don't want to kill all insects. The problem, once you spray and you kill insects, you kill bad ones, good ones, both. And then you have to keep spraying because you have no good insects, no predators. So he would spray out of his 75 centimeter row spacing, he would spray 25 centimeters, right where his crop is, and leave the rest unsprayed so that his spiders and his beetles would not be killed. I'll let you translate that, and then Okay. Ugye a különböző kártevőkre, amit például azt mondja, hogy a személyes tapasztalat, hogy a saját testvére, amikor a gazdaságban átállt a takarónövényekre az első évben, ugye a bagolylepkének a hernyóival rengeteg gondja volt, és azt mondja, hogy azt úgy oldotta meg, hogy ne kelljen az egész
az egészet gyakorlatilag lepermetezni, az egész területet, és ezzel megölni a hasznosakat, és megölni gyakorlatilag az összes rovarfélét a területen, ezért azt csinálta, hogy ugye 75 centire vetette a kukoricát, és csak 25 centin permetezett a testvére, és ezzel gyakorlatilag hagyott mindig 50 centimétert, hogy ott megéljen bármilyen élőlény, beleértve a hasznos rovarokat is. Úgyhogy ez volt igazából az ő megoldásuk, tehát megpróbáltak nem teljes területen beavatkozni, hanem csak a terület egy részén, például a hernyók ellen. Okay. The next year, he was planting in the same field, and his planter broke down. And he crawled underneath the planter, and it was dark. He was planting in the dark, and he was holding a flashlight in his teeth. And he had this feeling he was being watched. So he took his flashlight and spun it around him, and he was surrounded by glowing red eyes. It was spiders. He had thousands of spiders around him. He thought to himself, as he saw all these spiders, it looked like they were trying to gather the courage to attack him all at once. So, but the point of the story is that if our problem is that we have no predators, we don't have a functional ecosystem. To solve our insect problems, we need to invite those predators back. So you put in diverse cover crops with flowering plants and allowing the plants to flower so that we get more of those predatory insects back in the system. Tehát ugye a történet lényeg az volt, hogy a következő évben a testvére, amikor a vetés napján már este felé lerobbant a vetőgépe, mivel egy probléma volt, és bemászott a vetőgép alá és a szájában tartotta a zseblámpát, akkor azt érezte, hogy rengetegen nézik, és körbenézett, és annak köszönhetően, hogy nem vegyszerezett le mindent, annak köszönhetően az, hogy a rengeteg vörös szempár merett rá, és hogy körbe volt véve egy csomó pókkal, tehát hogy annyira föl tudtak szaporodni a pókok, amelyek aztán később kontrollálták a többi rovarkártevőt, hogy ez a technológia ez így vett be a testre, és azt mondja, hogy olyan volt, hogy a pókok csak arra vártak volna, hogy mindannyian meg tudják őt támadni, de nyilván a történet lényege az, hogyha az ember különböző takarónövényekkel, virágzó növényekkel, mindennel föl tudja szaporítani, illetve funkcionál, hogy működővé tudja tenni az ökoszisztémát, és ezeket be tudja vinni, vonzani a területére ezeket a hasznos rovarokat, akkor gyakorlatilag a kártevő rovarokkal sem lesz problémája. Oké, Dél, két kérdésre lesz még idő, a Hargitásnak a kérdése, a Bálintnak a kérdése. Dél, we have two questions left. For example, when you're starting no-till, what would be your first cash crop? So what do you see is the cash crop that reacts best to the no-till? You will start with a small grain, corn, soybeans. So what would be the ideal first crop as a cash crop in a no-till field? In our system, I like soybeans. Because when you stop tillage, you're not getting that flush of nitrogen from the organic matter breakdown. Mm-hmm. Where soybeans are legume, they don't mind that lack of nitrogen. In fact, they respond well to a lack of nitrogen. Mm-hmm. They also respond very well to high levels of residue. Probably my least favorite crop is corn. Mm. Corn seems to require high levels of soil oxygen. They're trying to put their roots down at a time when you have high microbial activity, which means the higher the microbial activity, the less oxygen you have in the soil. Corn would be my last choice for first year no-till. Ugye az volt a Bálint Laci kérdés, hogy mi volt az a növény, amivel kezdené ő az első év no-till főnövényként, és azt mondja Dél, hogy ugye a szója lenne a legmegfelelőbb erre, mert egyrészt ugye elhagyjuk a művelést, azzal kevesebb nitrogénünk lesz, ami ugye a szóját, mint pillangós növényt nem fogja zavarni, sőt kifejezetten jól fog rá reagálni, és ha tud nitrogént kötni, akkor önmagának gyakorlatilag meg fogja termelni a nitrogént, és így gyakorlatilag még jól is jön ki belőle. Plusz ugye a szója elég jól reagál arra, hogy ha nagy mennyiségű szármaradvány jön körülötte, tehát az nem zavarja,
Úgyhogy azt mondja, hogy ő mindenképpen, hogyha termesztünk szóját, és első év direktvetést szeretnénk, akkor ő szójával kezdene. Legkevésbé favorizált növénye meg a kukorica lenne, mégpedig azért, mert a kukorica nagyon nagy mennyiségű talajoxigént követel, és a kukoricát ugye egy olyan időben vetjük, amikor már a talaj mikrobiális élet is megfelelően aktív, hiszen már meleg a talaj, és emiatt ugye az aktív mikrobiális élet miatt kevés a rendelkezésére álló szabad oxigén. Tehát első év no-tillre azt mondja, hogy a kukoricát nem választaná, mindenképpen mondjuk a szójával menne. Megkérdezem tőle, hogy mondjuk ilyen olajost, amit választani. Dale, you have an experience using, or would you even choose or something like a sunflower or a rapeseed or any kind of oilseed plant as a first year no-till plant? Yeah, I've seen no issue with we grow I have very limited experience with the rapeseed, okay. Other than as a cover crop. Okay. But and it tends not to like high levels of residue, mainly in our system, because under high levels of residue, the growing point gets too high and then is injured by low winter temperatures. Okay. That may not happen in your area. That could happen. Ugye, I will translate it quickly. Ugye a repcén azt mondja, nincs benne nagy tapasztalata, odaállt inkább takarónövényként használják, de azt mondja, hogy a repcén látja, hogy nem szereti a nagy mennyiségű szármaradványt, annál is inkább, mert ugye a növekedési pontja magasra kerül, és ugye nem a talajban, vagy nem a talajhoz közel van, hanem a nagy mennyiségű szármaradvány miatt magasra kerül a pont, és ez később eredményezheti azt, hogy jobban sérti majd a téli fagy a repcét. Ugye most nekünk enyhe eleink vannak, de egy erősebb tél esetén ez hátrány lehet a repcénél, hogyha ez a növekedési pont ez magasan van. And with, for example, with sunflower, you have any experience? Sunflower does well, but I would add that if you begin no-tilling and cover cropping together, you tend to have fewer issues than if you were doing only one or the other. You know, a lot of people say, I don't want to make too many changes at one time, but this is all part of a system. If you have all the parts of the system together, you know, if you buy a vehicle, you should also buy gasoline and tires. Commit to the whole system. It works much better. No-till and cover crops work well together. They reestablish. No-till will often yield less in the first years until you reestablish that soil aggregation. The fastest way to establish that soil aggregation is cover crops. So do them together. You'll be much happier with the results. Ugye azt mondja, hogy alapvetően a napraforgó is jól teljesít ugye ezekben, de a lényeg az ilyen no-till környezetekben. De azt mondja, hogy alapvetően a legfontosabb az, hogyha bármilyen növényel is váltunk no-tillra, hogy ne csak a no-till rendszert használjuk, hanem a takarónövényeket is, hiszen gyakorlatilag a no-tillben a hozamcsökkenés legtöbbször az okozza, hogy ez a talajagregátum képződés, ez lassan indul be, lassan alakul ki az ideális talajszerkezet, emiatt pedig ez okozza gyakorlatilag ugye a problémáinkat, a kevés levegő, a tápanyagok vízlassabb áramlása, vagy akadályozott áramlása. Ebből kifolyólag pedig a takarónövények segítenek a leggyorsabban ebben az agregátum képződésben, és innentől kezdve, hogyha ez gyorsabb, akkor jobban működik, tehát hogy használjuk a teljes rendszert, hogyha gépet veszünk, akkor is veszünk bele gázolajat, veszünk hozzá a gumit is, tehát abroncsot is, nem csak azt csináljuk, hogy megveszünk a gépet és várjuk, hogy működjön, tehát ha no-tillezünk, akkor a takarónövényre is szükség van hozzá, tehát kezdjük el a teljes rendszert használni, sokkal gyorsabban érjük el a pozitív változásokat. Utolsó kérdésnek Hargita is egy kérdését teszem fel, hogy kukorica napraforgó közé milyen takarónövények működhetnek. The last question is that when you are having only spring crops, so like corn and sunflower in your system, and you're only using corn, sunflower as main crops, what would be the ideal cover crops between these two? Oh, I would go with diversity, but both of those are nitrogen demanding crops, so I would include legumes. Okay. Prior to the sunflower, because it's a broadleaf, I would have a higher percentage of grasses in the mixture. And
and prior to the corn, I would have higher amounts of legumes and brassicas, but diversity is always king. Okay. But I would weight the mixture higher and in your winter grasses prior to sunflower, higher towards legumes and brassicas prior to the corn. Thank you. Tehát ugye az a meglátása, hogy igazából mind a kettő elég magas nitrogénigényű növény, azért mindenképpen tenne a kukorica és a napraforgó elé is nitrogénkötő növényeket. Innentől kezdve pedig azt mondja, hogy egy kicsit az úgy változtatna, hogy mivel a napraforgó kétszikű, ezért több fűfélét, több egyszikűt tenne a napraforgó előtti mixbe a nitrogénkötő növények kárára. A kukorica, mivel egyszikű, ezért több kétszikűt és azok közül is több nitrogénkötőt, illetve keresztes virágot tenne a kukorica előtti mixbe, de igazából a nitrogénkötés lenne a fő célja, ha más megoldandó probléma nincsen, az lenne a fő célja mindegyik növényel, vagy mindegyik keverékkel. Napraforgó előtt több fűféle, több egyszikű, kukorica előtt több nitrogénkötő növény, több pillangós és több keresztes virágú. Alright, I think that's all for today. It was almost 2.5 hours, so we did a really good time. Dale, thank you very much for being with us and for sharing your thoughts and answering to all of our questions. And I really hope that we will be able to welcome you again in Hungary for a tour and I hope for so conference. too. I look forward to that. All right, thank you very much. Thank you for being with us. I will say goodbye to the Hungarians, and I think that will be a wrap. Köszönjük szépen mindenkinek, hogy itt voltatok, köszönjük Délnek is, hogy itt volt, reméljük, hogy ha elmúlik ez a mizéria, akkor hamarosan tudjuk őt megint Magyarországon fogadni, és egy előadást vagy egy farmlátogatást lebonyolítani vele. Köszönjük a kérdéseket, a kitartást, a meglátásokat. Jövő héten folytatjuk 14-én terveink szerint az utolsó előadással ugyanebben az időpontban csütörtökön 5 órától, akkor is tartsatok velünk. Köszönöm még egyszer, köszönöm szépen. Dél, köszönöm szépen. Thank you very much again for being here. Köszönöm. And see you soon. Talk to you again. Köszönöm szépen mindenkinek a részvételt, további szép estét, sziasztok. Thank you very much, Dale. Have a great afternoon. Bye. Köszönöm. Sziasztok.